valami benneteket. Bocsánat, hogy tegezőre váltottam, de úgy látom, hogy szinte teljesen magunk között vagyunk, de a szokásunk a szíven azért megkérdezem, hogy ki az, aki először van hétvezéresten, hogy legyen olyan kedves föltenni a kezét. Nincs senki, mert mondjuk megtartottuk volna. Az előadók az így is megtartoljuk. Mert ugye a jelenlévők azt tudják, hogyha kedd, akkor hétvezérest. És ez most már ugye a 341. hétvezérest, ami elég szép szám. Borferi távollétében nekem jutott az a megtisztelő szerep, hogy ma este két vendéget is tudjak köszönteni. És amit meglepetésként kaptunk ma estére, ajándékképpen, ugye ezt nem tudtam a honlapra se föltenni, Vesztergán Miklós is körünkben van, és Miklóst jól ismerjük, és szeretjük a zenéjét, a hangszerét, az embert, mindent, és nagy-nagy tisztelettel, szeretettel köszöntünk téged ismét itt a körünkben. Miklós előadónk is volt, tehát abszolút nem igaz, az csak tudom, ez egy tréfa volt, hogy először vagy itt. Az nem az a királykutom volt, jól emlékszem. És még itt a háttérben előkészületeket tart Farkas, akit szintén nagyon nagy szeretettel köszöntök a körünkben. És annál is inkább, mert egyrészt ugye Farkassal találkozhattunk személyesen egyik kollégájával az idei harmadik nagyboldogasszony napi zarándoklaton. Lovas zarándokokként megtiszteltek bennünket, és ennek emelték a zarándoklatnak az eseménynek a fényét és a jelentőségét, amit ezúton is ismételten köszönök. Most elmaradna az a összefoglaló, hogy milyen aktuális helyi vagy Fehér Szövetséggel kapcsolatos információink vagy információim vannak. Gyakorlatilag egyrészt kicsit késve kezdünk, másrészt pedig olyan nagyon fontos dolog nincs azon kívül, tehát még van egy hét ugye, hogy találkozzunk, hogy a királyi halottak napját fogjuk megemlékezést tartani, majdnem azt mondtam megünnepelni. Ez egy szóbotlás volt, tehát erre mindenképpen mindenkit szeretettel várunk. Nem tudom, hogy a vasárnap vagy a hétfői nap lesz akkor, tehát hogy így tudjuk ezt. Hétfőről beszéljük még meg konkrétan, nem? Igen. Jó, csak egy emlékeztető akar lenni, és akkor én körülbelül arról beszéltünk Farkassal, hogy másfél óra, de mivel ugye Miklós egy kis zenei aláfestést is, hangulatot teremt, lehet, hogy egy picikét hosszabb lesz, és akkor a tervek szerint itt az elején Miklós zenéjét hallgatnánk, és a végén, és ugye szokás szerint kérdezni is lehet, szerintem Miklóstól is, nem csak Farkastól, és a legvégén pedig egy ilyen kötetlen beszélgetés lenne a szokásos forgatókönyv szerint, és nagy szerencsénkre most Farkas olyan előadónk, akinek nem kell rohanni vonathoz vagy autóbuszhoz, rugalmasan tud maradni, és akkor addig tart az est, ameddig nekünk, illetve neki is jól esik, illetve jól érezzük, és a mondani valóját el tudja mondani. A végén majd aláírásgyűjtésről is szó lesz. Úgy látom, hogy esetleg lehet nagyon szép emléktárgyakat is vásárolni, és természetesen Miklósnak a CD-i és a könyvei is rendelkezésre állnak, és akkor nagy tisztelettel megkérlek benneteket, hogy kezdjük meg, és először Miklósnak a zenéjét. Hát Farkassal egy nagyon szép régi katona nótáról beszéltünk. Esik az eső, ázik a hevede. Thank you.
beállítom még a fényképeket, és akkor elkezdem. Azt mondja, hogy... Mást akarsz, mint az első? Nem az elsővel. De ezelőtt még van egy. Igen. Nincsen? De ez. Ez az. Ez itt nem fog tovább ugrani? Itt vagyok, én visszaugrasztam, ha el akar menni. Jó. Bemutatkozom, bár jártam már itt, és hála Istennek ismerhetek már itt többeket. Csemez Farkas vagyok. Lovas zarándokként vagyok itt. Néprajzot tanultam Pécsen András Falvi professzornál. Lovakkal kapcsolatban írtam a szakdolgozatomat. Ezen kívül faragok. Néhány tárgyat hoztam, ezekből majd lehet vásárolni. Hoztam ezen kívül még kegy tárgyakat magammal, majd erről szeretnék beszélni. Egy aláírásgyűjtő ívet a Szent Anna Réti kápolna felépítésével kapcsolatban. Erről is majd szeretnék beszélni. Most a lovas zarándok múltamról néhány mondat. Bence Pisti barátom, aki ezen a lovon látható legelől, éppen egy hargitai patakon kerülünk át, egy gázlón, 2012. március elején, még havas a hargita, itt lovagoltunk, Kazaksztán felé tartottunk éppen, Jászságból indultunk, Jászágóról indultunk el. Hát Bence Pisti barátom 2009-ben elment Almatiba, és lóháton hazalovagoltak, váltott lovakon, vagy volt, aki végig ugyanazzal, Csepin Péter és Zsolnai Gábor voltak az utitársai, őket sokan ismerik, főleg Csepin Pétert, mint óriási nagy lovas túrákat szervező és teljesítő lovas. Ezen az úton eleinte úgy volt, hogy én is megyek, de aztán különböző okok miatt nem tudtam Pistivel tartani, de a befejező szakaszhoz, ami a Radnai Hágónál, Radnai Hágótól indult, ahol a kunok jöttek be, ráadásul ez a kunok bejövetelének a 700. évfordulója volt, onnan együtt jöttünk, együtt lovagoltunk be, és együtt lovagoltunk akkor egy ideig. Ez olyan hatást gyakorolt rám, hogy olyan mély nyomot hagyott bennem, hogy 2010-ben volt egy olyan ötletem, hogy lovagoljunk el Csíksomlyóba. És ezt az utat még mindig Bence Pisti barátom szervezte meg. El is mentünk lóháton Csíksomlyóba 2010-ben. De 2011-ben nem ismételtük meg, mert már a küszöbön volt egy következő kazakútnak a lehetősége. És Pisti is arra kezdett összpontosítani, és engem is kért, hogy most akkor inkább gyűjtsük az erőt arra, meg a tartalékokat. És valóban 2012-re ő, István barátom, megszervezte ezt az utat. És el is indultunk. Ott a háttérben a másik utitársam, Béres Sándor, együtt tanultunk néprajzot. András Falvi Bertalan kedvenc tanítványa volt. Történelmet tanult még, és hát nagyon jó csapattársam, nagyon jó bajtársam volt. Más utakon is aztán mentünk már együtt. Most akkor menjünk egy képpel előrébb. És ez egy nagy ugrás, mert négy útról szeretnék szólni. Ez már Kazaksztán. És ez éppen egy ünnepi fogadásunk Kazaksztánban. Népviseletes asszonyok fogadnak minket. Ez naponta 3-4 történt meg velünk Kazaksztánban. Ebben a háttérben látható épületben múzeum van. A múzeumban egy ünnepség várt ránk, ahol a helyi gyerekek, színművészek, énekesek, táncosok egy órás műsorral készültek nekünk. Ezután egy lakomán vehettünk részt, óriási nagy adag ételekkel. Megtiszteltek minket a kisvárosnak a politikai vezetői, művészei, a leghíresebb emberei. És ez minden egyes
állomáson így történt, ami azt jelenti, hogy ez egy nap 3-4 falut érintett, de ezen túl még elvittek minket különböző helyekre, hogy híres akszakáloknak, vagy híres művészeknek meg bemutassanak minket, elvigyenek minket, például különböző régészeti lelőhelyekre, megmutassanak nekünk olyan helyszíneket, ahol a történelmüknek valamilyen fontos eseménye zajlott, például csaták, vagy egy híres batírjuk van eltemetve. Nagyon sok sírt, régi sírt tartanak nagy megbecsülésben, és rendszeresen látogatják. Garai János verse okkal jutott eszünkbe, hogy csak balga nép felejthet ős nagyságot, a bölcs eljár őseli sírhelyéhez, és gyújt régi lángnál új szövét neked. De ebben az országban pontosan ez történik. Mikor az oroszok, mint ahogy nálunk a Habsburgok, ahhoz hasonlóan uralmuk alá tudták hajtani Kazaksztánt egy időre, persze állandó szabadságharcok voltak, és ezeknek a szabadságharcoknak egy jelentős része a magyar törzstől indult el, akikről még lehetne nagyon sok mindent mondani. Ők valószínűleg a magyarságnak az a töredéke, aki Baskíriában maradt, és akiket Julianus barát talált meg. Egy kazak professzor írja le egy könyvében, egy Almatiban élő kazak professzor, Kuskumbajev professzor a neve, hogy ez az ott maradt magyar töredék, egyébként talán nem is annyira töredék, nem is olyan kevesen lehettek, megállította az aranyhordát. És ez az aranyhordával nagyon ritkán fordult elő, hogy valahol ők ne tudtak volna rögtön győzelmet aratni. De hát aztán ezek az ott élő magyarok látták, hogy hosszú távon nem tudnák tartani magukat, és szövetséget kötöttek az aranyhordával, és aztán később a mai Kazaksztán területén a magyar törzs, egy óriási nagy törzs volt ez akkor, részt vett az úgynevezett kazak honfoglalásban. Az egyik legősibb törzse Kazaksztánnak, de a rengeteg szabadságharc, például az ujgurok elleni honvédő háború, oroszok elleni szabadságharcok, jelentős része magyar törzstől indult el, és ezért a létszámuk nagyon súlyosan megfogyatkozott. Ugye nagyon sokan haltak hősi halált, az oroszok rengeteg embert végeztek ki. Hát ez is hasonló a mi történelmünkhöz, ezt mi ott beszéltük is velük. Nagyon büszkék erre a múltjukra. Él egy olyan mondás Kazaksztán szerte, hogy ha Torgályban valaki egy szágy ufát lejt, akkor lobban az egész ország. Ez az a tüzes lelkület, az a szabadságharcos lelkület. Ez erre utal ez a mondás. Ma egy nagyon szegény kis törzsé zsugorodtak, és a nagy történelmük ellenére nagy szegénységben élnek. Az oroszok annak idején gondoskodtak erről, hogy ez így legyen. És az oroszok arról is gondoskodtak, de arról már nem jó szántukból, mert kénytelenek voltak, hogy a saját vezetőiket nem tudták elfogadtatni a kazaksággal. Aztán azokat se tudták elfogadtatni velük, akik kazakok, de nem a régi nemesi családoknak a sarjai. Egyszerűen nem voltak hajlandók engedelmeskedni a kazakok, inkább meghaltak volna, mint hogy ez megtörténjen. És akkor az orosz gyakorlattá vált, hogy a régi kazak nemesi családokat hagyták meg, és velük, rajtuk keresztül próbálták Kazaksztánt hát egyfajta gyarmatukként kezelni. Aztán persze szabadságharcok után következtek a kazakok részéről, hihetetlen hősiesség, mint hasonló, mint mi a Habsburgokkal, de hát az oroszok sokkal többen voltak. És ezt a gyakorlatot aztán kénytelenek voltak átvenni a kommunisták is, hiszen az oroszok meghagyták, rájuk hagyták, örökítették, és nem is lett volna más lehetőség. És az ennek a lényege, hogy a 90-es években, amikor a Szovjetunió felbomlott, és a Vörös Hadsereg kivonult
Kazaksztánból is. És Kazaksztán a saját tulajdonaként rengeteg olajmezőt tudhatott, meg rengeteg ásványi kincset, és akkor ott voltak azok a vezetők, akik valójában a saját ősi nagy nemesi családjaiknak a sarjai. És ezek a kazak vezetők azonnal egy nemzetépítő politikába kezdtek. És ezért ennek eredményeképpen óriási pénzeket fektetnek a hagyományőrzésbe, a saját múltjuknak a tisztelet bentartására, az emléket, megemlékezésekre, és óriási pénzeik vannak arra, hogy a mai zenék, a mai filmek mind-mind a múltról szóljanak. Máshol nem is szólhatnának, mert az ő kultúrájuknak a része, hogy ezek az úgynevezett akszakálok, aki azt jelenti, hogy fehér szakál, de ha úgy mondják, hogy akszakál, agg szakál, néha így mondják, akkor pedig agg szakál. Tehát a szakállas öregemberre mondják, de ez egy jelképes kifejezés, mert ez az ő bölcseiket jelenti. Tehát a köztiszteletben álló öregeket, akik valamilyen módon kitűntek, vagy művészként, régen harcosokként, bármilyen módon köztiszteletben állnak, ők pedig a hagyományokból merítik az értékrendjüket, és éppen ezért egy koncerten ott nem hangozhat el olyan dal, nem nyilvánulhat meg úgy egy előadó, ami az ő értékrendjüket sértené. Tehát egy hihetetlen ellenőrzés alatt van az a szellemiség, ami ott uralkodik, és amíg mi itt saját pénzünkből vergődünk, és kínlódunk, és próbáljuk összetenni azt a pénzt, ami a hagyományőrzésre kellhet, addig ott erre óriási pénzek vannak, és az a fajta hazaszeretet uralkodik itt, amit Magyarországon valószínűleg a háború előtt lehetett utoljára megtapasztalni. És ez a hazaszeretet nagyon érdekes, hogy több mint 130 kisebbséget képes olyan szeretettel körbevonni, és egy olyan szeretetteli megbecsülésben részesíteni, hogy az ottani oroszok és az ukránok kivirultabbak, mint a saját országaikban, és nem is akarnak elmenni onnan, mert ez a fajta magatartás a kazakok részéről, meg az a viselkedés, az a közvetlenség, az az életteli, élettől duzzadó, de ugyanakkor rendkívül jóindulatú, gyermek ilyen jóindulatú egymáshoz való viszony, az a közösségi élet, ami egyébként a hagyományokból is táplálkozik, meg a hazaszeretetből is táplálkozik egyszerre. Ez egy kiváló példája annak, hogy a hazaszeretetre rendkívül hazug módon sütötték rá azt a bélyeget, hogy nacionalizmus. Mert a hazaszeretet az nem elnyomja a másik népet, meg is népcsoportot, hanem fölemeli. A magam részéről ezt ahhoz hasonlítottam, hogy minél jobban szeretem a saját édesanyámat, annál jobban meg tudom érteni más embereknek az édesanyjukhoz való viszonyát. Ha valaki a hazaszeretetével egyre szorosabb, ezt nem lehet hova fokozni, mert épp az a lényege, hogy ne legyen határa. Annál jobban meg tudom érteni egy másik népnek, másik nép fiának a saját hazájához való viszonyát, azt a szeretetet. Tehát Kazaksztánból mi óriási élményekkel gazdagodva tértünk haza. Menjünk tovább. Hát így vettek minket körül, ilyen sokan, ez naponta, ezek a csoportképek, ezek mehetünk tovább közben. Tehát rendkívül sok csoportkép volt, itt Lóháton vagyunk, ez Gyeppei kisfaluban, menjünk tovább. Ez itt Kara Kipcsakoknak a sírja. Kara Kipcsak az a fekete kipcsak. A kipcsakok azok
a magyarországi kunok rokonai. Ebben még a Tudományos Akadémia sem kételkedik, mert ez annyira kétségbe vonhatatlan. És hát nagyon érdekes ezek a kipcsakok, ezek a kipcsak fejfák, nem fejfák, mi úgy neveztük, hogy kőkopják, vagy kopjakövek, kőből van. Egészen a Székely kapura emlékeztet messziről egy karakipcsak temető, és ezek a motivumok pedig a dunántúli, dél-dunántúli pásztorfaragásoknak a stílusvilágára emlékeztettek engem, mint faragót. Nagyon hasonló ez a stílus. Menjünk tovább. Ez itt a magyar törzs határán, mert a határokon voltak az ünnepségek, nekik a határ az egy ilyen rendkívül fontos hely, és több jurtát állítottak, táncos nők, énekesek léptek föl, méghozzá ide elég híreseket hoztak el, és beszéltük egymás között, hogy vajon a kedvünkért, hát nem a kedvünkért, illetve hát nem tudták, hogy személy szerint mi kicsodák vagyunk, hanem azért, mert hogy magyarok vagyunk, és a testvéreik vagyunk, és ez rengetegszer elhangzott Kazaksztánban, nem csak a magyar törzs részéről, hanem mindenkitől szinte, hogy mi a hunoknak az utódai vagyunk, hogy ők tudják, hogy Attila király itt van eltemetve Magyarország területén, és persze úgy gondolják, hogy náluk született, de Bence Pisti nekem ezt elmesélte, hogy ezt szinte minden belső ázsiai nép úgy tartja, hogy náluk született Attila. De azt az egyet egyöntetően állítják, hogy Magyarországon a Kárpát-medencében van a sírja, és itt volt a birodalmának a központja is. Ezt ők tudják. És minket, mint a hunok leszármazottait kezeltek, magukat is annak tartják természetesen. Ott efelől semmilyen kétség nincs az ott élő emberekben. Ez is egy magyar falu, a magyar törzs szállásterületének az egyik faluja határában készült ez a kép. Így néz ki a sztyeppe. Ez egy magyar törzsből származó fiú. Nagyon szépen tudott énekelni. Nagyon sokan tudnak ott énekelni, és nagyon szépen, mint ahogy nálunk is valamikor nagyon sokan tudtak énekelni. És hát gondolkoztam ezen, hogy táncolni, énekelni majdhogy nem mindenki tudott valaha Magyarországon. Valószínűleg, hogy tudhattak sokan hímezni, faragni, valami szépet készíteni. De a tánc és az ének az majdhogy nem biztos, hogy mindenkit érinthetett. Tehát a művészetnek a lehetősége minden ember számára elérhető. És ez egy rendkívül fontos dolog a ősi társadalmak esetében, hogy a művészet az valahol össze van kötve a szabadsággal. Az alkotás, a teremtés folyamata ez. Ha ettől megfosztanak egy társadalmat, ami a nyugati világban megtörtént, akkor a szabadsággal való kapcsolat lehetőségét teszti el az ember. Hát ez egy olyan asztal, egy ilyen terülterű asztalkám, kis kerek, alacsony asztal, a jurtákban lehettek valaha ilyenek, ültünk a földön, és ez csak a teázáshoz felrakott teríték. Rengeteg fogás, illetve hát két fő fogás van, de ilyen étkezésen, ami két fogásból áll, volt, hogy naponta 10-szer vettünk részt. Tehát meg kellett tanulni úgy enni, hogy csak csipegessünk, mert komoly bajba kezdtünk lenni egy-két hét után. És ez egy szokás, ez is a szokások része, hogy tele etetik az ember. Ez egy, az egyik lovam, egy nagyon jó ló volt. Általában a legjobb lovakat kaptuk meg. Rengeteg ló van Kazaksztánban. Van olyan falu, hogy több tízezer lova van. Magyarországnak, egész Magyarországnak van ma nagyjából 100 000. Bár több millió volt a háborúk előtt. És itt volt, hogy napi 4 lovat váltottak alattunk. Hát
úgy váltás lóval mentünk. Leggyakrabban hármat, de egy esetben négyet, kettőt meg hármat, nagyon gyakran. Tehát ez egy nagyon gyakori dolog volt. Menjünk tovább, ez már a célunk, Asztana, a kazak főváros. Ide érkeztünk meg július 5-e, 6-a táján. Ez a fővárosnak a születésnapja, 10 év alatt építették, ugye rengeteg a pénz. Az nagyon érdekes, hogy minden egyes, most álljunk egy pillanatra, minden egyes épületen szinte látható régi kazak motivum, az ő régi nomád ornamentikájukból. Hát Magyarországon ilyen a szecesszió idején volt utoljára tudtommal, hogy divat volt az épületekre régi motivumokat, régi magyar népművészeti motivumokat elhelyezni díszként, és gyönyörűek is voltak ezek az épületek, a kecskeméti cifra palota is ide sorolható, de szinte minden városnak a legszebb épületei ezek. Na most itt a 21. század elején ez egy szokás ebben az országban. Tehát ők valahogy, ha szabaddá tud válni egy olyasmi nép, mint a kazak vagy a magyar, akkor tehát nemzeti vezetése van, akkor elkezd rögtön ebbe gondolkodni, elkezdi rögtön a saját gyökereit kutatni, és a szíve szerint, a hazaszeretete szerint. De aztán, hogy a rokonságunk, a velük való rokonságunk, ugye a Tudományos Akadémia ezer érvel igyekszik cáfolni a hun, magyar hun eredet elméletét. Hát azt már sokan tudjuk, hogy Budenc József és Hunsdörver és a Hunfalvi Pál, akik ugye osztrák megbízásból, hogy a magyaroknak legyen egy olyan őstörténetük, amikre nem tudnak büszkék lenni, nem tudnak belőle akkora erőt meríteni az igazságérzetüket, legyengítsék, ezért kitalálták ezt. Ezer sebből vérzik ez az elmélet. Én magam is nyomaira bukkantam ennek még az egyetemen. Nevetséges érvek. Ez az említett kazak professzor is cáfolja több érvét annak, aki az Magyar Akadémia Tudományos Akadémiáról azt igyekszik bizonyítani, hogy ez a magyar törzs, ez nem a baskíriai magyarok. Tehát nem is járt Kazaksztánban ez a magyar kutató, és egyetlen belső ázsiai nyelvet sem ismer. És ezentúl ez a kazak professzor számtalan más hibájára is felhívja a figyelmet. Tehát, de itt Magyarországon ezt el lehet sütni, hiszen a hatalom, ugye aki a történelmet a győztesek írják, és aki a vallás azért a hatalom, de aki a kultúra azért is a hatalom, és az oda-vissza működik. A lényeg az, hogy akárhogy is, akárki is, akármit is mondjon, egy dolgot, illetve két dolgot nem lehet elvitatni. Az egyik az, hogy Bartók Béla felfedezése az úgynevezett pentaton zenei sáv. Ezek a népek itt mind pentaton zenévi népek. Uh-huh. És ezzel a zenével függ össze a kultúrának számos egyéb területe, ugye a népművészetnek. És mindezzel együtt, mert hogy a zene véleményem szerint a lélek kivetülése, ez a pentaton zenéjű népek között egy lelki rokonságot feltételez. És ahogy nekünk embereknek is vannak lelki rokonaink, rokon lélek, nekem nagyon mély meggyőződésemmé vált, hogy ez nemzetek, népek közé, körében is igaz lehet, és mi ezt Kazaksztánban nagyon erősen éreztük. Nagyon erősen éreztük. Valahol ez a rokonság, ez a lelki rokonság az ember szívéből ered. A kazakok nagyon sokszor köszönnek el így, mintha a szívét tenné ki az ember elé. Székelyek is mondják, Csíkrákoson hallottuk sokszor, hogy tiszta szívesen, mikor valamire ezt felelték. Valahol a mi rokonságunk, ami megdönthetetlen, az egy élő rokonság, mert ez a szívből fakad, és ennek nem csak hogy múltja van, hanem biztosan, hogy jövője is kell, hogy legyen. És most, hogy a Szovjetunió felbomlott,
erre elképzelhető, hogy több lehetőségünk lesz, hogy a keleten élő igazi testvéreinkkel szorosabbra fonjuk újra a kapcsolatokat. Ezt úgyis belülről fogjuk tudni, hogy miért van így, mert egymás zenéit hallgatva énekeltünk egymásnak. Én nem tudok annyira, de Bence Pisti barátom és Sanyi nagyon sok népdalt tudtak, főleg Sanyi, és oda-vissza a kazakoknak. Tehát ez a jövőben ez még változhat és alakulhat, és nagyon fontos is, hogy így legyen, mert Európa az nagyon sokat bántott minket, és mi sokat nyeltünk tőlük, és igazságtalanul tette. Ázsiában azért más a helyzet. Menjünk tovább akkor. Ez az utolsó kép, egy híres kazak költővel fényképeztek le minket. Menjünk tovább. Ez egyébként egy Kazaksztán leggazdagabb vállalatának az éttermébe készült ez a fénykép. Menjünk vissza egyet. És az pedig, hát nem fontos, maradjon ez így. Ha lehetne egyel vissza. Jó, gondoltam, hogy... Csak ugrál, ki, ugye? Ki, igen. Mert most meg kell állítani valamit. Jó, akkor megállítjuk elnézést. Azt a... Most visszamegyünk. Igen, és akkor ha azt megnyomjuk, akkor lehet, hogy megáll. Igen, az a baj, hogy... Irfanviewra kellene váltani, akkor... Jó, mindegy, ekkorában nézzük, jó? Mehet, mondhatod. Jó. Akkor. Tehát ez a egyik országos kazak televízió műsora, ebbe szerepeltünk, aztán a város születésnapján a főtéren, a fő programban voltunk benne, fölmentünk a színpadra, olimpiai bajnok sportolók előtt, a magyar nagykövet is beszélt, Bence Pisti is, mi is fölmentünk a színpadra, de több ország, azt hiszem, hogy 30-valahány országos televízió készített velünk műsort, mi Kazaksztánban voltunk. Hm. És rengeteg megyei, és rengeteg újság. Bence Pisti 20 éve jár most már Kazaksztánban, két lovasutat szervezett és készül a következőre, és azt mondja, hogy ha bemegy egy étterembe, akkor őt megismerik, mint egy filmszínész lenne. Ahhoz képest itt viszont szinte senki se tudja, hogy ez az út elindult, meg hogy több ilyen lovasút volt, vezetett már Kazaksztánba. Szóval valahogy ott nagyon sok minden másképp van most. És valahogy nekem nagyon sokszor a mi őseink, a mi honfoglaláskori őseink, most idézőjelbe téve a honfoglalást, tehát mikor Árpádék megérkeztek ide, nagyon sokszor ők jutottak eszünkbe arról, amilyenek ők, ahogy ők ott viselkednek, ahogy élnek, amilyen méltóság és szerénység van bennük egyszerre. Szóval ezek nagyon, nagyon ősi időkbe nyúló érzések az emberben, mikor egy igazi testvérnéppel tudunk találkozni. Menjünk tovább. Ez pedig itt a 2015-ös Kárpát-medence kerülő lovas zarándoklatunknak a terve, amit egybekötöttünk a Mária úttal. És a Mária út egyik ágával, ami Mária Cellből Csíksomlyóba vezet. Ez a Mária út a spanyolországi Szent Jakab út nyomán igyekszik megjelenni, próbálják népszerűsíteni. És azért, mert a legtöbb Mária kegyhely a Kárpát-medencében van. Mária országa vagyunk. Mária Cellből indultunk ezen az úton, és itt már volt egy olyan korábbi tapasztalatunk, többször mentünk már Csíksomlyóba is, hogy mikor lóval megyünk valahova, sokkal több mindenkit érdekel, mint amikor biciklivel megyünk, vagy ha gyalog megyünk. De még annyira, hát nem csak az bárhol, amerre megyünk, mindenkit érdekel. A pici gyerekek az iskolában, amikor látják a bőrükből kiugranak, vagy látják a lovakat, valamiért a lóval való kapcsolatunk, és nem csak nekünk magyaroknak, hanem
minden gyereknek, de nekünk, mint nemzetnek is, hát nagyon ősi, lovas nemzet vagyunk, és a ló szerepel a népmeséinkben is, mint áltos ló. A Bibliában az angyalok járnak lóháton, az apokalipszis angyalai mind lovon járnak. Egy nagyon érdekes kapcsolat ez a lóval, mert a népmesében például arról azt mondja a gazdájának a tátos ló, mert tud beszélni is, beszél hozzá, és megkérdezi tőle, hogy úgy menjünk-e, mint a gondolat, vagy gyorsabban szálljunk-e, mint a gondolat. Az is érdekes, hogy a lóval gyógyítanak ma már. Lovas terápia például. De valaki lóra ül, és lovon jár, a lovon vágtat, esetleg egyéb, mondjuk hagyományőrző gyakorlatokat gyakorol, csinál, foglalkozik vele, akkor valamiféle olyan temperamentum jelenik meg az ő lényében, ami teljesen rokon azzal, amit a saját őseinkről, a saját múltunkról, a régi magyarokról él bennünk, a néptáncainkon, régi regényeken, népdalokon keresztül. Tehát a ló az egyik olyan eszközünk a hagyományból, amelyik képes arra, hogy minket újra olyanná tegyen az igazi önmagunká, amilyenek az őseink voltak abban az időben, amikor Magyarország még rendkívül erős volt. És hogyha a népmeséknek a gondolatát próbáljuk kibontani, vagy esetleg az angyalok, akik lovon járnak, ugye gyorsabban a szám, mint a gondolat, és táltos. Ugye az ember esetében is léteznek a táltos. Hát a táltos az a szellemi szárnyalásnak a művelője. Emberben mondjuk Ady Endre, akinek hatója volt, és ő is táltosnak tartotta magát meg, majdnem mindenki a korában. Más írótársai is. Nagyon érdekes, hogy a népmesébe is megjelenik. Igen, nagyon fontos az ember és a ló viszonya, úgy gondolom. Valami nagyon ősi kapocs lehet ez. Na most, ennek van egy olyan szerencsés vonatkozása, hogy a televíziókat is, legalább a Duna TV-ben a vallási műsort, ahol egy nagyon rendes ember, egy régóta ismerem, még nagyapámat is ismerte, ő már járt nálunk korábban, Barlai Tamásnak hívják, és ezen az úton ő nagyon sokat segített is nekünk különböző szálláshelyek elintézésében. Ők egy teljes műsort csináltak rólunk, és aztán persze híradókba is be tudott kerülni ez az út. Hát nyilván, ha gyalog indulunk, erre nem biztos, hogy lett volna esély, vagy lehetőség. És ezt végig gondolva, mert ugye azért az ember nem csak a saját népszerűségét keresi, bár ahogy Balas írta, hogy az jó hírért, névért, a szép tisztességért, mert így is lehet, és valaha régen úgy gondolom csak így lehetett híressé válni, hogy valaki szolgálatot tett. És hogyha a hazának tett valaki olyan szolgálatot, akkor érhette el ezt. Tehát a szolgálatért állt neki egy férfi valamikor, hogy olyasmit csináljon, ami hírnévhez vezet. Hát ma ezt pénzért adják, és egész mások a feltételei. Teljesen ez az egész gondolkodás, és ez erről alkotott vélemény is megváltozott. De lényeg az, hogy mivel érdekli a médiákat, arra gondoltunk, hogy akkor lehet valamilyen üzenetet átadni ezekkel az utakkal. És amit a legfontosabbnak tartottam 2015-ben, és ma is annak tartok, már 20 éves korom, 21 néhány éves korom körül megismerkedhettem Natália nővér látomásaival.
És akkor most erről szeretnék néhány szót szólni, hiszen ennek az útnak ez volt az első számú célja, hogy felhívjuk Natália nővér látomásaira a figyelmet. Na most Natália nővérről ma szinte alig tudunk, alig vagyunk néhányan, akik tudunk róla. Ő egy misztikus látnoka a Magyar Katolikus Egyháznak. A II. Világháborúban Serédi Justinian és Mindszenty József bíborosok foglalkoztak Natália nővér látomásaival. Vizsgáltatták. A vizsgálatoknak a háború és a kommunizmus vetett véget. Tehát ezért nem tudtak lezárulni. De 12. Pius pápa is tudott Natália nővér látomásos életéről, olyannyira, hogy egyszer egy üzenet ment 12. Pius pápához, Natália nővértől, egy külön repülőgép vitte az üzenetet, és a magyar papok, ahogy ez a leírásban szerepel, remegő kézzel adták át a Szentatyának az üzenetet. 12. Pius pápa egyébként az a pápa, aki a magyarok nagy barátja néven is híres. Őt az elmúlt évtizedekben náci pápának mélyegezték, egy Mindszenty bíborost is, ugye hát a náci és a hazaszeretet. Tehát ez nagyon csúnyán összezavart fogalomvilág. Tehát 12. Pius pápa nagyon velünk volt. A magyar papok átadták ezt az üzenetet, és az állt benne, hogy két nap múlva bombázni fogják Rómát. Ha a pápa elmegy a Vatikánból, akkor meghal ő is, és a Vatikánt is találat éri. De ha ott marad a Vatikánban, akkor sértetlen marad, és a Vatikánt nem éri találat. Két nap múlva valóban bombázták Rómát. 12. Pius pápa bent maradt a Vatikánban, de a nyaralójába készült előtte. És a nyaralóját bombatalálat érte. És aztán innentől kezdve komolyabban kezdték venni természetesen az ő általa látottakat. Ugye egy szent életű apácáról van szó. Ma vannak olyan vidékek, vannak Budapesten olyan kerületek, ahol minden harmadik, negyedik ember látnoknak tartja magát. De ez nem így néz ki. Ebben az esetben ez nem így nézett ki. Hanem papok által ellenőrzött körülményekről van szó. És azt is tudni kell, hogy az akkori magyar egyház élén Mindszenty bíboros állt. És az akkori magyar vallásos élet az a hazaszeretetnek a zászlós hajója volt. Tehát a vallás és a hazaszeretet az nem egy olyan szoros egységet alkottak, és a nemzet bástyája volt, hogy azt ma már nagyon nehéz elképzelni. De Mindszenty bíboros egyes beszédeire több százezer ember volt kíváncsi abban a korban. Na most ebben a korban érkeztek ezek a látomásos üzenetek. Elsősorban Jézus jelent meg Natália nővérnek, és többek között elmondta azt is, hogy azért mondd el előre néha ilyen rövid távon bekövetkező eseményeket, mint ez a pápára vonatkozó üzenet, de ugyanígy volt egy budapesti templom is, amiről megmondta, hogy hány nap múlva fog bombatalálat az udvarára, hány nap múlva fogják az udvarát eltalálni egy bombával, és hát azt mondta Jézus, hogy azért mondd el ilyen rövid távú dolgokat előre, hogy más üzeneteket is komolyabban vegyenek. Na most az üzenetek közé tartozik, hogy most akkor idézek ezek közül, hát ezek, amik rám nagyon nagy hatással voltak, és ezért kezdtem el foglalkozni ezekkel. Az egyik így hangzik, hogy miként a megváltás a betlehemi istálóból elindul. Úgy fog elindulni Magyarországról az én nagy művem. A lelkek megszentelése, a sátán letaszítása, az én országomnak diadalmas uralma.
Magyarország engeszteléséért kész vagyok az egész világon könyörülni. Aztán van egy ilyen is, hogy bármilyen hihetetlennek is hangzik, a megváltás beteljesedésének földi eszközéül a mennyei atya öröktől fogva Magyarországot választotta. És akkor ugye Natália nővér hagyatéka három ilyen könyvet jelent. Körülbelül ilyen méretű könyv. És a látomások többi része, az üzenetek többi része részletesen kifejti azt is, hogy nekünk magyaroknak mit kellene ahhoz tennünk, hogy ez valóban elinduljon. Az is nagyon érdekes, hogy több nem magyar származású egyházi misztikus is beszámol erről, hogy egy nagy változás a világban Magyarországról fog elindulni. És ezt a változást annak az ezer éves aranykornak tudják be, ezek a bizonyos misztikusok, ami a Jelenések könyvében a Krisztusi Királyságként szerepel, és a végítéletet megelőző ezer évre vonatkozik. Ez Magyarországról indulna el, ez több helyen elhangzik, Pió atyának is betudnak egy ilyen megnyilatkozást. És ezen kívül még nem keresztény papoktól is, egy nepáli paptól is származik egy ilyen üzenet Magyarországra vonatkozóan, hogy a világ spirituális megújulása tőlünk kell, hogy elinduljon. Na most Natália nővér Jézustól külön útmutatásokat kap arra nézve, hogy nekünk magyaroknak miket kell ahhoz megtennünk, hogy ez a változás elinduljon innen. Ennek az egyik feltétele az, hogy felépüljön a Szent Anna réten egy kápolna. Ez a világ győzelmes királynője engesztelő kápolna kell, hogy legyen. Serédi Justinian rakta le az alapokat először. Serédi Justinian bíboros. Ennek a vörös hadsereg, tehát ezt a vörös hadsereg állította meg. Háború után Mindszenty József bíboros kicsit odébb egy másik helyen megint lerakta az alapokat, alapkő is letételre került. Már a háború előtt megvolt a építkezéshez szükséges pénz is. De ezt Tokai borba fektették, mikor jött a háború, mert úgy gondolták, hogy az értékálló lehet a háború alatt. Ez valószínű, hogy a vörös hadsereg katonáinak a torkán gurulhatott le. De Mindszenty bíboros aztán újra lerakta az alapokat, de hát azt ugye aztán tudjuk, hogy ő pedig börtönbe került 56-ban, és lehetetlenné tették az ő munkálkodását. És aztán így telt el az elmúlt néhány évtized, hogy a kápolna, és ez az egész ügy, ez, és a magyarság vallásossága, a vallásos ember hazaszeretete, a hazáját szerető ember vallásossága, mind-mind messzire eltávolodott egymástól, és megmaradt néhány aprócska kis üzenet arra nézve, hogy valaha nem is álltunk olyan messze attól, hogy elinduljon valami. De ez, és ma is vannak olyan üzenetek, amik erre utalnak, hogy ez bizony, ez a feladat, ez még előttünk áll, és ránk vár. Még a 40-es években kapott egy olyan üzenetet Natália nővér Jézustól, hogy amennyiben a kápolna felépül, Magyarország elkerülje a közelgő világégést. Két évre rá kiderült, hogy ez a második világháború volt. Most egy néhány éve kezdtünk el megint foglalkozni ezzel a kápolna építéssel, hála Istennek egyre többen. És hogyha megnézzük, akkor bizony megint egy világháború fenyeget. És egyre jobban fenyeget, és a legveszélyesebb benne az, hogy sokan nem is igazán nyitják ki a szemüket arra, hogy ez igazából mennyire erősen fenyeget. Sokan beszélnek arról már, hogy ugye Oroszország már a háborúra készül. Mert
mert evakuációs gyakorlatokat hajtanak végre óriási tömegeken, mert Putyin elnök azt nyilatkozza, hogy védekezni fog, ha megtámadják. Mert Amerika teljesen körbe bástyázza Oroszországot, és nyilván lehet tudni, hogy Amerika mögött kiáll. Tehát ez az egyik feltétel, hogy ez a kápolna felépüljön. Bocsa József atya, aki a Váci Piarista Rendház vezetője, még fiatal papként gyóntatója volt a már nagyon idős Natália nővérnek. Ő most lelki vezetője néhány olyan rendkívül vallásos asszonynak, akik üzenetet kapnak. És ezek az üzenetek mind megerősítik azt, hogy a kápolnát föl kell építeni. Az elmúlt napokban egyikük kapott egy ilyen üzenetet, most ezt szeretném felolvasni, mert nagyon érdekesnek tartom. Tehát ez néhány napja látott napvilágot. Ez így hangzik. Újabb látomások a világhelyzetről és a Szent Anna-réti kápolnáról. Törökországban vagy arab területen megjelenik fényformájában a szűzanya. Figyelmezteti őket, hogy hagyják abba a gyilkolást. Ő mindenki édesanyja. Imádkozom érte, hogy sokan térjenek meg. Hát ezt, aki a üzeneteket kapta, ő írja. 2016-13. Újra a templomban imádkoztam. Megláttam a szűzanyát egy angyallal. És az emelvényre, amin egy könyv volt, leszállt egy galamb. Mindannyian ragyogó fehérek voltak. Hang. Az emberiség megátalkodott a bűnökben. Már nem sokáig tartható vissza a büntetés. A nagy háborút nem sokára bejelentik. Akkor támad nemzet nemzet ellen, ember ember ellen. Az ocsú elválik a búzától. Forgószélként söpör végig a félelem a világon. A szűzanya a következőt mondta akkor. Semmiféle veszedelem nem érheti a földemet, ha megteszitek, amit oly régóta kérek. Építsétek meg a templomot, és elkerüli a földet a közvetlen háború. Menedékei lehettek a népemnek. Kezdjétek el az építkezést. Már a kezdet is elég. Kőről kőre, imáról imára. Az imádság ne szűnjön meg az ajkatokról. De néha egy fohász is elég. Csak Isten felé forduljon a lelketek. Akkor megint egy másik hang. Ha a templom nem épül meg, idegen katonák tapossák majd a földet. És akkor a látomás tovább. Orosz katonákat láttam, és harckocsikat. Hirtelen kék-fehér rakéták csapódtak a földbe. Rémületes volt, de nem robbantak föl. Az orosz katonák minket védtek. A közös hadsereg zsoldossá vált. S a gonosz uraknak engedelmességet fogadva, saját népe ellen fordul. Teréziának hívják ezt a asszonyt, aki ezt a látomást kapta. Bocsa atya a lelki vezetője. Ezekről a látomásokról, ha valaki nem hisz esetleg benne, mert persze az ember, maguk a papok is sokszor kételkedve fogadják, vizsgálják. Ha az ember belegondol abba, hogy ha ez egy ötletként merül föl, bárkitől is, hogy fölépüljön egy kápolna, ami a magyarságnak a boldogasszony hitét, a szűzanya tiszteletét erősíti meg újra a hitünket, azt a hitet, azt a vallásosságot, ami az Árpádházi királyainké is volt, akkor ez mind ötlet is igen kiváló. És ezek a szavak, hogyha ezt egy jóvénájú író, aki politikai jellemző írja le, ez akkor is nagyon elgondolkodtató. Hát történetesen nagy látomásról van szó, de úgy gondolom, hogy mindenféleképpen ezek a látomások szólnak hozzánk, és ezek mögött valóban szűzanya és Jézus akarhat szólni hozzánk. Menjünk tovább, ez tehát az útvonalunk, az útvonal tervünk,
ez itt Mária cellát temették el Vincenti bíborost. Igen, menjünk tovább. Most mehetünk egy kicsit gyorsabban, meg egyébként is nagyokat ugrottunk. Igen, ez Csíksomlyó. Ezt a zászlót a Szent Anna réten kaptuk. Május 1-én. Az is egy feltétele a ennek a változás megvalósulásának Magyarország nagyasszonya, hogy május 1-jét a világ győzelmes királynőjének napjaként kell megülni. Először Magyarországon, és innen ez az egész világon el fog terjedni, és ismerté fog válni a meg nem határozott időben. De hát nyilván ez rajtunk is múlik, és nagyon sokban múlik rajtunk. Tehát május 1-je azért fontos, hogy ilyen ünnepként jelenjen meg, mert ahogy elmondta Jézus Natália nővérnek, ez a nap az a nap, amikor Isten ellenségei az emberiség ellen törnek. Ez a munkaünnepe, de a illuminátusok megalakulásának is ez a napja. Nagyon érdekes, hogy vannak bizonyos dátumok, bizonyos napok, amik olyanok, amik melyeken nagyon fontos történelmi események ismétlődnek meg újra és újra. Például október 23-a, július 4-e, majd még erre remélem lesz időm rátérni. És van még jó néhány, a május 1-je is egy ilyen nap. Valaha a május 1-je a október 31-e, november 1-jével együtt a két legfontosabb kelta ünnep volt. Hát a kelta is egy pentaton zenéjű nép. Valószínűleg keletről jöttek. Tehát ők is ebbe a rokonsági körbe tartoznak. Na most a május 1-je az és a november 1-je, ugye, ami ma minden szentek néven ismert, illetve maradt meg. Ezek a napok azok a napok, amikor a túlvilág kapui megnyíltak az ő hagyományaik szerint, és a tündérek, de a szellemek is átjöhettek. És eredetileg ezeket a töklámpásokat nem Amerikában készítették, hanem az írek készítették. Még pedig azért, hogy az ártó szellemeket távol tartsa. De hát a tündérvilágban is kinyíltak ilyenkor a kapuk. Na most ez az ő legfontosabb ünnepük, amiből ma minden szentek van, és ennek a párja május 1-je. Pont szembe van. Tehát, hogyha ugye az évkört nézzük, akkor ez pont fél évnyire pontosan szembe van vele május 1-je. Tehát, hogyha innen nézzük, akkor mint ötlet, hát ha ötletként nézzük ezeket a látomásokat, hát akkor is ateistáknak, a kommunisták utódjainak, nagytőkéseknek, és egyébként is hát egy olyan ünnepről van szó, egy olyan pirosbetűs ünnepről, ami se nemzethez, se Istenhez nem köthető. De lehet, hogy valaha ez másképp volt május 1-je esetében. Egy ünnep az mindig több, az egy emelkedett állapot, tanultunk erről is a néprajz tanszéken, Pécsen. Hát van a hétköznapok ideje, meg vannak az ünnepek, van az ünnepeknek az ideje, amikor az embernek hát elő kell készíteni a lelkének a legtisztábbik, legszebbik felét, és akkor nemzetként, egyénként Isten felé emelkedhetünk. Hát a május 1-je ennek az ellenkezőjét csinálja. És van egy üzenet erre vonatkozóan, hogy világgyőzelmes királynőjének napjaként, ez Máriának egy olyan elnevezése, ami Natália nővértől ered, ünnepeljük meg mi magyarok. Mi erre tettünk már több kísérletet, például az idén is fönt a Szent Anna réten,
és ezt jövőre is szeretnénk megismételni, de hát bárhol meg lehet a május 1-ét, egyszerűen ezt a nevet kell neki adni, és persze ilyen szellemiségben is. Tehát ez is egy feltétele ezeknek a változásoknak. Aztán van még egy olyan feltétele is, hogy a világ győzelmes királynője rend férfi és női ága alakuljon meg. A női ágat Vincenti József alapította meg, és Natália nővér volt a vezetője. De a kommunizmus alatt ugye a rendeket szétszórták, civil ruhákba kellett járniuk. A férfi rend viszont nem alakult meg. És aztán valamikor a 90-es években elkezdtek próbálkozni a férfi ág megalapításával, de Natália nővér kapott egy olyan üzenetet, hogy állítsák meg. Várni kell vele, mert ha eljön az ideje, akkor ez egy olyan rend lesz, ahol a rendnek a tagjai mind szentek lesznek. És addig az Úr Jézus személyesen készíti fel magának a tagokat. És ez egy nagyon érdekes üzenet, hiszen szentekről, tehát vannak ismert szentek, de hogy egy rend, ahol a tagok mind szentek, egyetlen leírás létezik, és ez a magyar alapítású pálos rendre vonatkozik, és Kapisztrán János beszél erről, hogy ha valaki élő szenteket akar látni, menjen el Mária Nosztrára és nézze meg a pálos szerzeteseket. És itt most szó van, aztán persze a pálos rendet is támadták, és ami ma pálos rendként működik, az nem jogfolytonos, és nem szellemi értelemben sem örökös egyelőre. Ez még változhat nyilván. De egyelőre aztán persze nem lehet tudni, mert ezeket Isten látja igazán, de most vonatkozik egy magyar alapítású rend megalakítására egy üzenet. És ez az üzenet tartalmazza azt, hogy ennek a rendnek a tagjai egytől egyik szentek lesznek, próbálkoznak, hála Istennek, már néhány pap próbálkozik vele, hogy megalakuljon ez a rend, és elképzelhető, hogy meg is alakult már néhány hónapja. Menjünk tovább. Ezt a jurtát állítottuk föl a nyerekben. Szántó Zsolt lovas zarándok barátomé, ő Csíkszent Imrei székely. A jurtában egy kiállítás volt látható, Huszár András szobrászművész rendezte be. Többek között Mindszenti Bíboros tólája volt ebben a jurtában megtekinthető. Sok népművészeti és képzőművészeti tárgy, gyerekrajzok, nagyon sok minden. És aztán Andrea és Zsiga egy személyautóban ezzel a kiállítással velünk párhuzamosan, de jóval kijebb a Kárpátok gyűrűjén fönn a hegyekbe haladva körbejárták velünk egy időben a Kárpát-hazát. Az ő zarándoklatuk neve Babba zarándoklat, Babba Máriával kapcsolatos helyeket kutattak, néprajzi gyűjtéseket végeztek menet közben. Nagyon érdekes, amit csináltak. Menjünk tovább. Ez ott a Salvator kápolnánál váljuk a Duna TV-nek az élő közvetítését, ahol elmondtuk ezeket természetesen, hogy ez a kápolna miért fontos. Menjünk tovább. Ez itt a Hargitánban. Már megyünk körbe, menjünk tovább. Ez Aracs, délvidék, Törökbecse mellett az Aracsi Puszta templom. Huszár Andiékkal megint találkozott a csapatunk. Menjünk tovább. Ez a Magas Tátra alatt készült ez a kép. Ők a két utitársam, Faragó István, távolabb Hották Attila, ő a sógorom. Nagyon jó barátaim. És erről az útról azt érdemes elmondani, hogy amellett, hogy ugye körbe a Kárpát-medencén is egy csodálatos, szép út volt,
napi átlag 45-50 kilométereket mentünk, volt, hogy 70-eket heteken keresztül, annak a felét gyalog, hogy a lovat bírják, hajnaltól estig, amikor a nap felkelt, onnantól amíg lement volt, hogy tovább is. Egy nagyon-nagyon nehéz fizikai teljesítmény volt, és ez a két csapattársam hihetetlen erősen és példaértékűen állt helyt, tiszteletre méltó az a kitartás, az a bajtársiasság, amiben mi ezt hárman egy kitűnő csapatként le tudtuk lovagolni ezt a távot, ez egy 4000 km közeli távolság. És majdnem végig a bal oldalunkon volt a Kárpátok gyűrűje. És hát ez alatt a majdnem 4 hónapos út alatt volt időm arra, hogy képzelődjek, álmodozzam, és valahogy egy olyan érzés kerített hatalmába többször, hogy olyan ez a Kárpát-medence, ez a Kárpátok gyűrűje egy olyasfajta különleges védelem, minthogyha ha ilyet véletlenül nem is lehetne csinálni. Minthogyha ilyen véletlenül nem jöhetne létre. És hát persze az ember sokszor képzelődik, különösen 40 km, 30-40 km gyaloglás, meg még annyi lovaglás után, vagy közben, mikor hetek óta történik ez, és akkor eszembe jutott, hogy Jézus mondja, hogy ha annyi hitetek volna, mint ez a mustármag, akkor azt mondanátok annak a hegynek, hogy menjen innen oda, akkor az a hegy oda menne. És aztán eszembe jutott az is, hogy tibetieknél, ismert egy tibetiekről, ismert egy olyan leírás tibeti papokról, hogy zenélnek, és a zene hatására bizonyos köveket tudnak fölemelni egy sziklaterembre. És hát arra gondoltam, hogy lehet, hogy élt valaha egy olyan emberiség a világon, akinek volt annyi hite, mint a mustárnak, ahogy Jézus mondta. Persze ezek már, ez már csak képzelődés, de azért tovább gondolhatjuk, hogy ha annyi hitünk volna, mint a mustárnak, akkor ezt a kápolnát, pontosabban akkor ezt a kápolnát fel kell, hogy tudjuk építeni. És aztán az a mustármagocska növekedhet. Mármint a mi hitünk is. De ez az egyik feltétele lehet annak, hogy vajon az a mustármagocska most már alkalmas arra, hogy kihajtson. Szóval így mentünk mi, ez a Kárpátok gyűrűje mentén, balkézről a Kárpátok óriási hegyláncok. Mintha egy természet vagy Isten által alkotott védmű lenne, egy óriási nagy erődítmény az egész Kárpát-haza, ahogy ott gondolkodik az ember ilyenkor. És aztán ha belegondol abba is, hogy a mongol iskolák, belegondolunk abba, hogy a mongol iskolákban úgy tanítják, hogy a aranyhorda vereséget szenvedett Magyarországon. Mind a két alkalommal, amikor idejött. És így tört meg az aranyhorda ereje. Így tanítják a mongol iskolákban. És itt meg azt tanítják, hogy vereséget szenvedtünk. De az az aranyhorda, ami egész Európa, egész Eurázsián úgy hasított át, mint kés a vajon, érdekes módon akkor is, hogyha Muhinál a magyar főhad vereséget szenvedett, a Kárpát-medencén nem jutott át. Sőt, az uralma alá se tudta hajtani. Egy darabot el tudott foglalni belőle, de az egész területet nem. Nemhogy át nem jutott rajta. A törökök se jutottak itt át. Egy óriási nagy. Az a török birodalom, akinek nem volt akadály az akkori világban. Lehet, hogy sokáig nem jutottak el még Magyarország határáig sem. Hát már kívül megverte Hunyadi is a régi magyar határon kívül megállította a törököket. És aztán sajnos belső gyengeségeink folytán is bejönni be tudtak. Az egészet megszerezni sem tudták.
nem hogy innen tovább menni. És aztán a 20. században, amikor már ördögi módon kiagyalt fegyverek jelennek meg, mikor már az emberi hősiesség kezd a háttérbe szorulni, de azért még jelen van, és a gépek harca indul már el, a Vörös Hadsereget 7 hónapig tartja Magyarország. 7 hónap, 7 hónap átjutni. Németországon 2 hét. Tehát ezeket azért, ezek azért nagyon sok mindent elmondanak erről a területről. És az bizonyos Árpád vonal, ha a románok nem követik el azt a zárulást, lehet, hogy bevehetetlen lett volna, bevehetetlen maradt volna. És ez bizony egy egység, egy természeti és minden szempontból, kulturális szempontból is egy rendkívüli egység, ami értéket itt teremtett az ember, azt magyar teremtette. Jártunk mindenütt. Romániába, románok, román város, azok magyar városok, magyarok építették. Amit a románok építették hozzá, olyat máshol, sehol a világon nem láttam. Így áll az ablak, a másik, így áll, visszítes, nem ismerik, tehát elképesztő. Azokat a, azt a gyönyörű, szép minőséget, ami akkor a városokat, az épületeket, a szobrokat, mindent jellemzett, azt magyar ember hagyta maga után. A magyar, magyar kultúra, a magyar nép. A románok és minden más körülöttünk élő, de a területünkön élő nép, ezekbe a régi magyar belvárosokba rakja a kávéházait, a fiatalok oda járnak szórakozni, mert az a szép. És hogyha egyszer megtörténik itt valami, hogy valaki rájön arra, és esetleg szélesebb tömegek rájönnek arra, hogy a bőség és a jólét az nem azt jelenti, hogy milyen kocsija van valakinek, meg milyen elektronikai cikkei, hanem az, hogy mennyire szép környezete van. És azon belül persze megjelenik a jólét. De hát ez ma is egyértelmű, csak ezt tisztába kellene tenni, hogy ez azért van. Igen, azért megy a román fiatal a régi magyarok által épített belvárosba, mert a lelke ott érzi jól magát. És amikor ez egyértelművé válik, és erről is tehetünk mi magyarok, hogy ez erre fény derüljön mi hamarabb, akkor szerintem úgy fogják gondolni a körülöttünk élő népek is, hogy igen, akkor ezt újra csináljuk mi. Úgy gondolom, mert ez a szép. És ez az, ami az emberi lelket szabadabbá tudja tenni. Menjünk tovább. Ez itt a Vereckei hágó. Megint Andrájékkal találkoztunk. Menjünk megint tovább. Ez itt a esztergomi bazilika. Itt már csak egyedül voltam, a Pilist, ugye a pálosoknak az ősi központját megkerültem még, ez ilyen csiga alakban. És itt éppen Esztergomnál vagyunk, Rózával, a szürke ló, aki amúgy fehér, de a lovas ember nem mondja olyat, hogy fehér, mert akkor nem ért hozzá. Mert fehér ló nincs. Tehát ő egy ilyen ló, egy ilyen fehér ló. És akkor menjünk tovább megint, és ez pedig itt a bazilika altemplomában Vincenti bíborosnak a sírhelye. Itt vannak tehát egy rendkívül sok bíboros sírhelye található ebben az altemplomban, de Vincenti bíboros sírja előtt sok-sok koszorú mécsesek a bejáratnál hirdeti egy plakát, hogy Vincenti bíboros ügye, ugye a boldoggá szentélyavatás ügy hol tart éppen. És érdekes, hogy Natália nővér kapott egy üzenetet arra nézve, hogy Vincenti bíboros, mielőtt Mária Celben Vincenti bíborost
kihantolták 15 évvel eltemetése után, hogy hazahozzák. Natália nővér egy hónappal azelőtt kapott egy üzenetet, illetve nem, egészen pontosan nem üzenet, ez egy látomás volt, és ez itt, lát, itt van ezen a, nem a látomás van itt, de mindjárt körbe fogom ezt adni. Tehát úgy látta Mindszenti Atya szent testét, mint aki él, olyan volt. Nem olyan, mint aki meghalt. Egy hónapra rá kihantolták Mindszenti bíborost, és a koporsó felnyitásakor egy Németországban élő magyar pap készített egy fényképet Mindszenti bíborosról, itt látható. Ez az éppen maradt test, ami a szenti avatásnak az egyik alapfeltétele. Illetve a görög-keleti egyházban biztos feltétele, és a katolikusoknál is egy feltétel. De ez, a, ez az éppen maradt test, ezt körbe lehet adni. Hát az éppen maradt test, azon túl, hogy valóban több szent is, mondjuk így, hogy éppen maradt testben nyugszik, bizonyos erekjeként már a testük, például Szent Bernadett, Labúr és Szent Katalin, akiről nem sokára szeretnék szólni. Pió atya teste is részben romlatlan, és a pálosokról is van egy leírás Gyöngyösi Gergelytől, aki a 15. századi pálosrend vezetője volt, hogy a régi pálos atyák testei fedetlen kőkoporsóban várják a feltámadást. Éppen maradt testtel. Pontosan nem tudom az idézetet, de nagyon érdekes, hogy a régi pálos kolostorok környékén nem találtak sírokat. Hogy ez hogy van, hogy nem, az egy misztikus titok, mint ahogy az is, hogy Mindszenti bíboros teste, hogy maradt éppen. Ez már az olyan csodák egy része, amit az ésszel, főleg a 20.-21. századi ésszel valószínűleg nem lehet felfogni. És talán nem is az a feladat, hogy ezt ésszel próbáljuk felfogni, mert ez már hitbeli ügy, ugyanúgy, mint ahogy a mustármag példája, hogy itt hitbe dől el az, hogyan állunk ehhez hozzá, mit gondolunk erről, meg az, hogy egyáltalán hogy történhetett ez meg. Menjünk tovább. Ez Nagy Boldogasszony napja, a Szent Anna rét, ez az út itt ért véget. 2015-ös Kárpát-medence kerülő lovaszarándokat. Menjünk tovább. Ez onnan való kép. És ez pedig a következő utunk. Tavaly ősszel Butella János bácsi, aki Natália nővérről az egyetlen létező videófelvételt készítette Regőci atya közreműködésével, aki az Isten vándoraként vált nagyon híressé és közismerté, és Orbán Viktor is kereste a társaságát, egy nagyon híres pap volt. Ők mentek el Natália nővért lefilmezni. Most a misztikusok, az egyház misztikusai nem szerették soha, ha fényképezik őket. Ők egy rejtett életet éltek mindig is, és így volt ez akkor is, de hát Regőci atya, mint felettese, ezt el tudta intézni. És talán nem is baj, hogy ez így történt, mert nagyon szép ez a videó, a YouTube-on meg lehet találni. Natália nővér arról beszél ezen a videón, hogy nem csak arról van szó, hogy Magyarországot Szent István felajánlotta Szűz Máriának, hanem tehát nem csak egy, nem csak Szűz Máriának felajánlott ország vagyunk, hanem egyes egyedüliként a világon Szűz Mária tulajdona vagyunk. És ez annyira biztos, hogy Magyarországot emiatt olyan nagy baj nem is érheti már. De azért persze meg kell tenni azt, amit. És hát
ugye Pió atya is erről, ez a bizonyos Pió atya üzeneteként ismerté vált néhány mondat is arról beszél, hogy semmelyik nemzetnek nincs olyan hatalmas őrangyala, mint a magyaroknak. Hogy bizony ajánlatos lenne hathatósabban kérnünk a segítségünket. Tehát miért lehet az, hogy amikor Magyarország olyan nagy volt és erős, akkor az akkori magyarok tudták kérni ezt a legnagyobb hatalmú őrangyalt. Hát vannak olyan népek, akik mögött démoni hatalmak állnak, olyan nagy hatalmak, nem is népek, mert keveredett népekről van szó, akik mögött könnyen átláthatóan démoni hatalmak, démoni erők állnak. Minket a legnagyobb hatalmú őrangyal segít. Csak nem kérjük. Van, akik tartják a kapcsolatot ezekkel a démoni hatalmakkal. Olyan a világ. Nekünk pedig megvan. Megvan az a kapcsolatunk Magyarország nagyasszonyával, boldog asszonyanyánkkal, és ezt a kapcsolatot, ha politikába kell gondolkodnunk, abba kell gondolkodnunk, hogy majd Orbán Viktor vagy Gona Gábor. Nem lehet, hogy az fogja az országunkat kiemelni innen, oda a méltó helyére, ahova való, ahol régen voltunk, aki mindig is megtette ezt. És olyan segítő, ugye, aki semmelyik más népnek nincsen, és nem a másik népek fölé akar minket emelni, hanem más népeket is föl akar emelni. De hát valamiért minket választhatott arra, hogy mi ebben segítsünk másoknak. Hát nekünk valahogy kérnünk kellene, és azt hiszem, hogy bármilyen változás is ilyen helyzetben, amiben most vagyunk, az égi hatalmak részéről történhet meg. Volt olyan időszak, amikor a magyarság kérte az égi hatalmakat. Harmadik András, mikor keresztes hadjáratot vezetett, és aztán Jeruzsálem, második András. És Jeruzsálem királya lett, és jogfolytonosan ma is az. És ugye a bánybán történet is ebből az időből származik. Volt ennek a hadjáratnak egy olyan cselekménye, hogy egy várat nem tudtak bevenni András királyék, és volt egy német csapattest is a magyar mellett, és jött egy felmentő sereg a várhoz, tehát a várat felszabadítani, de az időjárási viszonyok nem kedveztek, András király elrendelte, hogy várni kell az ütközettel. A németek viszont nem vártak. Üzent nekik, hogy várjanak. Nem vártak. Megrohamozták a felmentő sereget, és egytől ennyim oda vesztek. Aztán változott az időjárás, András király leverte a felmentő sereget, viszont olyan esőzések meg egyebek voltak, hogy az élelmiszer készlete elkezdett romlani. Ból veszélyes lett volna enni. És ezért a püspökeivel tárgyalt. Milyen érdekes, hogy püspökök mentek vele. Nem jogász ment vele, nem közgazdász ment vele. Püspökök mentek vele. És itt komoly megbeszélések voltak, tárgyalásokat folytatott a püspökeivel, és arra jutottak, hogy 3 napos böjtöt hirdetnek meg ott a csatamezőn, a katonáknak. 3 napos böjt. Nyilván, hogy imákkal teli böjt. Tehát ennyibe volt más akkor Magyarország, és a magyar vezetés. És a második napon észrevették, hogy nem ad életjelt a vár. Betörték a kapukat, és megdöbbenve tapasztalták, hogy Pest is áldozata lett a vár lakossága. Harc nélkül bevették a várat. Tehát mindig is jelen van egy gondviselő segítség a nemzetünk felett, hogyha meg tudjuk azt csinálni, amit Jézus kér Natália nővéren keresztül, akkor van esélyünk arra, hogy
hogy méltán a nyomaiba tudjunk eredni korábbi önmagunknak. És akkor ez az út tehát Butella János kérésére, aki ezt a filmet készítette Natália nővérről, arra vonatkozott, hogy mi ezekkel a kis érmekkel szórjuk végig a déli határt, ahol a menekült válság megjelent. Ugye, tehát ez a szerb-horvát-szlovén határszakaszt jelentette. Egy helikopter pilótát kért meg először, de hát nyilván nem vállalta, hiszen szerb-magyar határon nem lehet repülni. Európai Unió, meg Szerbia, tehát olyan engedélyek, amik, tehát ez nem volt reális, hogy az határon egy helikopter szórja le ezt végig. Ezért minket kért meg erre János bácsi. Na most, hogy miért kért meg? Ezekkel a tudás érmekkel, ami egyébként a egyik legrangosabb kettárgy a katolikus egyházban, a skapuláréval egyenrangú. A második világháborúban körbeszórta egy pilóta Párizst. És Párizst aztán a német bombázók nem érték el. Különböző okok miatt, például, hogy az üzemanyag kifogyott, és így tovább. És azt aztán a párizsiak, hogy Párizs megmenekült az Európa nagyvárosainak nagy részét sújtó bombázásoktól, nagyon sok párizsi annak tudta be, meg hát nagyon sok vallásos ember, nem csak párizsiak, hogy ezeket az érmeket körbeszórták ott. És aztán megismételték ezt más városokkal is. És János bácsi azután szólt nekem, hogy azon a napon, amikor a menekültek elindultak Budapestről, aznap reggel és délelőtt ők papok vezetésével Budapestet körbeszórták ezekkel az érmekkel. És aznap délbe vagy kora délután, nem tudom pontosan, úgy indultak el, ahogy küldtek Budapestről. Tehát ezért kért meg minket, hogy vigyük ezt a déli határra, és aztán beszéltünk papokkal, hogy ne csak szórjuk mi ezeket az érmeket, hanem adjuk oda a kezükbe az ott élő embereknek. És ezt az érmet mindenütt nagy szeretettel fogadták. A somogyi kocsmákba, ahol Koppány népének a legáldázabb arcaival találkoztunk, megtisztelve érezték magukat, amikor az érmeket odaadtuk. Lóval hozott nekik valaki valamit. Mit hozott valaki? Egy szent dolgot. És kilátható ezen a szent tárgyon. A magyarok nagyasszonya. Szűz Mária. És az volt az érzésem ott, hogy hát ahogy egy pap beszélt, akinek szintén adtunk az érmekből, és nagyon helyesen, hogy ezt mi megcsináljuk, hogy a szőregi plébános, mert a katolikus egyházat érik olyan vádak, hogy bálványimádás, például, hogy egy érem vagy egy szobor előtt imádkozik valaki. A plébános elmesélte azt, hogy hát itt nyilvánvaló, hogy nem ezt a fém darabot fogja valaki tisztelni, hanem ahhoz hasonlította, hogy amikor egy fényképen az édesanyjának van mondjuk, vagy valakinek a nagy szerelme, vagy a édesapja, vagy a nagyapja, vagy a kislánya, bárki, akit nagyon szeret, akkor nem azt a papírdarabkát szereti, mikor nézi, és nem az vált ki belőle olyan hatást, hanem aki a képen látható. Hát ezen a tárgyon a magyarok nagyasszonya látható. Ennek az éremnek a létrejöttét ő maga akarta. Megjelent egy francia apácának, Labouré Katalin, később szenté avatták, a teste romlatlan, szintén Labouré Katalinnak. Megjelent neki, és elmondta, hogy ennek az éremnek el kell készülnie, és hogyan kell elkészülnie. Ennek az éremnek a létrejöttét ő maga akarta, a magyarok nagyasszonya, szűzanya. És nekünk az volt az érzésünk ezen az úton, hogy ennek az útnak a létrejöttét, és azt is, hát ezen az úton végig, november közepe vége volt, minden egyes nap csodálatos ragyogó napsütésben lovagoltunk. Bármilyen idő lehetett volna,
De ilyen idő volt. Ezt már egy csodaként éltük mi, meg lovasok, akik már mindenféle idővel lovagoltunk eddig. Azt nem különösebben, hogy micsoda szeretettel és hálával fogadták ezt az emberek, ezeket az ilyeneket. És olyan érzésünk volt Sanyi barátommal, mintha magyarok nagyasszonya kereste volna azokat, akikhez ez az érem eljutott. Tehát, hogy ő maga akart eljutni ezáltal, hiszen neki vannak tervei. Menjünk tovább. Hát itt vannak történetek, így nézett ki. Ez a táj, ez a novemberi napsütés, nagyon szép utunk volt, a hangulata is csodálatos volt. Nagyon jókat beszélgettünk, menjünk tovább. Ez a Rózsa Sándor Emlékmúzeum másodhalmon, menjünk tovább. Ez megint egy táj, egy lovas jelenet, menjünk. És ez már az út vége, ott a hármas határ, az osztrák-szlovén-magyar hármas határ közelében, az Őrségben ért véget az utunk. És ez pedig az idei utunk eleje, egri hagyományőrzőkkel, Ószajlán a úgynevezett Attila domb vagy Attila kurgán lábánál, és az azért onnan indult ez az út, mert Bence Pisti barátom újból egy ázsiai utat tervezett, méghozzá úgy, hogy minden évben megtesz néhány ezer kilométert, végül eljut eurázsiai keleti partjaiig. Ő Selyem útnak nevezi ezt, ugye a Selyem út pontosan ott futott, ahol a Pentaton sáv található, tehát ő a mi rokonaink területén tervezi ezt a lovasutat, az idén Bakuig jutott el. És július 4-én indult az út, ez a születésnapom, és nem terveztem, úgy terveztük, hogy mi majd a Röszkei határtól lovagolunk együtt Bence Pistivel egy néhány száz kilométert valahol Újvidék közeléig. És aztán szólt nekem, hogyha úgy haladok a faragásaimmal, a mesterségek ünnepére készültem, hogy akkor szálljak be, ő kapott támogatást és finanszírozza nekem ezt a szakaszt. És hát persze ennek örültem, de nem tudtam, hogy időben vajon el tudok-e menni. És aztán nagyon jól haladtam a munkámmal, és úgy alakult, hogy el tudok menni. És valahol úgy mondjuk 3-4 naponta, vagy egy hetente egyszer, egy pár percre az is fölmerült bennem, hogy milyen érdekes, hogy a születésnapomon indul ez az út. Vajon miért? Lehet-e ennek oka, vagy lehet ennek valami sorszerű oka számomra? Kiderül-e ez egyáltalán? Aztán megkérdeztem Bence Pistit is, hogy mi az oka. Hát ezt így ő se tudta, de annyit mondott, hogy egy asztrológus ajánlotta nekik ezt a napot, kiszámolgatott valami. Na jó, hát aztán valahogy úgy az is megérett bennem, hogy milyen jó lesz a régi lovastársal, régi baráttal együtt lovagolni, és így is lett nagyon jó. Csodálatosan szép utunk volt. Innen Ószajlától, és akkor menjünk tovább. Ez itt a Siroki vár közelében készült, menjünk tovább. Ez a Mátra alján, egy kis faluban, nem jut eszembe a neve, egy borász látott minket vendégül, menjünk tovább. Ez itt már az Alföld, itt már a kisgyerek is falon ül, itt már sokaknak van lova. Jászok területe, menjünk tovább. Ez a csikós fiú kísért minket egy darabig. Ez az alföldi táj, csodálatos az, hogy maga az alföldi jász ember is olyan, hogy eszünkbe jutottak róluk a régi pásztorok, a régi... Tehát ott még valami megvan, valamilyen valaha volt ez a nép. Menjünk tovább. Simmer Sándor, Simmer Sanyi bácsi vendégei voltunk két napig. Menjünk tovább, itt egy pihenőnapot is tartottunk nála. Ez ópusztaszer. Menjünk tovább. Ez egy fiú, aki megszerintett hollókat tart, és őzek járnak be a tanyája udvarára. Hát ugye nagyon érdekes, hogy a Mátyás király címerében holló volt. Mátyás királyt második Attilának is tartották, nevezték, mondták. Korabeli magyarok,
és Kazaksztánban a kazakok mesélték nekünk, hogy ők úgy tudják, hogy Attila címerében varjú volt. A varjú az rokona a hollónak, meg hozzá egy fajta. Hát csak érdekességképp mondom, ezek a madarak nagyon vicces dolgokat műveltek, telefonnal, kávéscsészével röpködtek, a fiúra hallgatnak. Ez egy nagyon érdekes kis részlete ennek az utunknak. Menjünk tovább. A lóhoz is odavitte, az önön a lovának a hátára is rá lehet tenni a hollóját. Két hollója van egyébként, egy pár. Menjünk tovább. És ő pedig Széchenyi Anna, Széchenyi Istvánnak rokona. Mögötte pedig Mihályfi Tibor, akik rovagoltak velem ezen a napon a röszkei határátkelő felé. De hát itt már szembesültem egy szomorú ténnyel, mégpedig azzal, hogy mivel a Szerbia nem Európai Uniós, olyan papírok kellenek, és egy olyan papír, különösen egy papír, egy szállítmányozási levél, ami nem volt meg nekünk. És hát nem tudtuk, hogy átengednek-e a határon vagy nem, de lementünk, hogy tegyünk egy kísérletet. És akkor Tibor felajánlotta nekem, hogy ha nem, egyébként aznap ismertem meg, mert Anna mutatott be neki, ő ott lakik Szeged mellett, felajánlotta, hogy ha nem jutnánk át a határon a lovakkal, ugye a lovak miatt kellett annyi papír, akkor ő nála megszállhatunk éjjel, ha visszajövünk a határól. Na most mentünk le a határra, és bennem egyre erősödött az az érzés, hogy óriási hibát követtem el, hogy nem szereztem be azt a bizonyos papírt. És olyan erős lelkiismeret furdalás lett erről úrrá rajtam, hogy elkezdtem Szűz Máriához imádkozni, és egyszer csak valahogy, amit egyszerre egy nagy lovas balesetem után a Csisonyai búcsúba, a kegytemplomban, a Babba Mária szobor előtt átéltem, az az érzés lett rajtam úrrá. Ez pedig egy olyan érzés volt, sokszor mondják a csángók, hogy bemegyünk a Babba Máriához. És abba, azzal az alkalommal, amikor tényleg egy súlyos balesetem után jutottam le a búcsúba, és akkor nem is lóval, valahogy olyan érzésem volt, hogy abban a szoborban ott tényleg benne van, ott van jelen maga, Babba Mária, a halhatatlan szűziesség, a makulátlanul tiszta, ha női halhatatlan nőiség, maga a szűzanya, túlról a halálon, túlról mindenen, azért van jelen ott, hogy segítsen nekünk. És valahogy olyan érzésem volt, hogy a mellette levő két szoborban, Szent László és Szent István a két szent is, minthogyha ott valóságosan jelen lenne, és ez az egész templomot betölteni. Ez a fajta gyógyító erejű, tényleg a halálon túlról, a halhatatlanságból valamilyen módon megjelenő szentség. És ez az érzés kerített ott hatalmába, a határon, és nekem azért elég jó a képzelőerőm is, azt említettem már ott a Kárpátok kapcsán. És hogy ezt a hangot valahogy így elképzeltem, kértem Szűz Máriát, hogy legyen szíves, segítsen nekünk itt átjutni, mert azért megyünk, azért jöttünk, hogy az ő ügyeiben járjunk el. És akkor elképzeltem ezt a hangot, hogy jó, segítek, de egyet tudnod kell. Minden ember azért születik, hogy az én ügyeimben járjon el. És akkor úgy beugrott nekem, tehát onnan már a hangot nem, de tovább képzeltem, hogy azok, akik gyerekeket nevelnek, akik munkahelyekre járnak, és mindenki az ezáltal az ő ügyeiben jár el. És akkor mentünk tovább, a szerbek nem engedtek át a határon.
visszamentünk Tiborhoz, és beszélgettünk, hogy mi legyen, hogy bérelnénk lovakat a magyaroktól, délvidéki magyaroktól, és azokkal átmenjünk kocsival a határon, és bérelünk lovakat, akkor Bence Pistinek eszébe jutott, hogy mi lenne, ha megpróbálnánk még egy határátkelőre. Telefonáljunk Ásotthalomra, ott már jártunk. Felhívtam Derjenec Vilmost Ásotthalmon, azt mondta, hogy meg ne próbáljuk Ásotthalmon, mert ott még a biciklis se engedik át, csak a személyautót, hanem menjünk Tompa felé. Hát jó, de csak lószállítóval, mondta ő. És azt mondja Tibor, hogy neki van egy lószállítója, de holnap a nyerekszemlére készülnek, ahol ugye több száz lovas vesz részt, és akkor 6-kor indulnak reggel Annával, de hogy, ha gondolja 5 órakor, beülhetünk és levisz a határa minket a lószállítóval. Fölkeltünk 4:30-kor, szakadt az eső. A lovakat 6 után tudtuk föltenni a futóra. Az eső szakadt, mentünk a határ felé, közben Tibor telefonálgatott, elmaradt a gyerekszemle. Onnantól kezdve az egész napja erre volt neki. Mentünk Tompára, magyar határőrök az útlevelet sem, a személyt sem nézték meg. A szerb csak ennyit mondott, hogy tűnjetek el. És már magunk sem hittük, hogy lehetséges-e ez akkor már. Már olyan minden mindegy alapon bent voltunk. Tehát megvannak az ő útjai. Olyan érdekes ez, hogy azt nem tudhattuk mi előre, hogy másnap esni fog. Azt se tudtam még, hogy neki lószállítója van, tehát egy nagyon érdekes kis esemény volt ez, és egy óriási élmény utána bent a délvidéken lovagolni, egy nagyon nagy szabadság, egy nagyon vendégszerető csoportja a magyarságnak a délvidéki. Vittük a csodás érmeket, vittük ezeket az aláírás gyűjtőíveket, hogy a kápolna felépüljön. És akkor megérkeztünk Törökbecsére, menjünk tovább, mert most akkor, hát ez itt a határon túl van, Tóth falu talán, nem? Lehet. Nem, ez innen van, Tóth falu. Nem, innen van. De ez onnan van már. Lényeg az, hogy ott a plébános vendégei voltunk, ez a gyerekkórus a templomba, menjünk tovább. Hát sok segítőnk volt ott, Pusztai Csaba barátom szervezte ezt az utat, illetve ezt a szakaszt. Ő Kupuszinál született, és most Bécsben élő magyar. Az ő ötlete is volt, hogy menjünk végig délvidéken, menjünk tovább. Igen, hát ez már Törökbecse határa, mennek be a tehenek, este van, vagy hát délután. És ő ott Link Lajos, a törökbecsei faluturizmus kezdi el fölvirágoztatni az elmúlt években. Másodszor segít ugye, amikor az Aracsi templomnál voltunk, akkor is az ő vendégei voltunk 2015-ben. Menjünk tovább. Más hagyományőrzők itt vendégek szintén, menjünk tovább. A délvidéki tévé követte az utunkat, a szerb tévé is nagyon sok riportot csinált velünk. Szerb faluba szerb tévé, Ruszin faluba Ruszin, ez a magyar délvidéki magyar tévé. Többször megkerestek minket menet közben. Ott is jobban érdekelte a médiát ez az út, mint itt a Csonkahazában. Ők óbecsei lovasok, Jovanovics Dani vezetésével egy darabig velünk lovagoltak. Menjünk tovább. Ez már kicsit óbecse után van, menjünk tovább. Ez is behívtak minket egy házhoz, hogy adjunk a lovaknak. Egyébként szerbek, szlovákok egyaránt behívtak minket megkínálni. Szénával szerb faluba megjavították a nyeregtáskámat. Kukoricát adtak a lóval, legetették a lovat, utána adtak egy zsák kukoricát is a későbbiekre. Mindent megadtak volna egyébként, nagyon érdekes volt. Ez a temerini búcsú, fölvonultunk,
Bence Pistivel menjünk tovább. És ez itt megint törökbecsát, ugye volt egy kísérőkocsija is Bence Pistinek, mi a lovaknál könnyebben mozogtunk, azok Tenerinben maradtak, és ez az a pont, ahol elvált az a Bence Pisti útja, meg az enyém. Ő ezt így szokta mondani, hogy ő elment balra, én meg elmentem jobbra. De az ő útjában van egy olyan, tehát több olyan szakasz volt, amit ő hajóutakra épített fel. Mert hogy ugye a Selyem úton hajóztak is, és lóval is jártak valaha. Tehát ez is egy hagyományos közlekedési mód. És a Dunán terveztük, hogy tervezett ő egy hajóutat, de meghiúsulni látszott, és akkor Link Lajosnak vannak a hajózásban is barátai kapcsolatai. Nagyon olt, viszonylag olcsón meg tudott szerezni jegyeket egy utasszállító hajóra, ami Nándorfehérváron indult, és Tekijáig ment, ez Orsonával szemben van. Négyen indultunk erre az útra, Bence Pisti, Link Lajos, Pusztai Csaba, aki ezt a délvidéki utat szervezte, és Pisti engem is, Bence Pisti engem is befizetett egy hajójegyre. Csodálatos út le a Kazánszorosokon, a Vaskapun át, és akkor ott van szembe Orsova, ahol a koronát földbe ásták, és aztán előkerült, és hajóval jött föl Budapestre, sajnos nagyon rossz állapotban, 49-be került ott a földbe. És ahogy ott hajóztunk lefele ezen a tényleg csodálatos és mindenféle történelmi hangulatokat árasztó dunai tájon, azt mondja egyszer csak a Pusztai Csaba, hogy gyerekek, ma van a Nándorfehérvári diadalnapja. Aznap szálltunk föl Nándorfehérváron a hajóra. Ugye a várt megnéztük, ott a kísérő kocsi is, Cakó Laci a piros pólóba, ő 4 órát töltött el a várból, fényképezgette. Tehát aznap szálltunk föl a hajóra. És akkor beszélgettünk tovább egyszer, és azt mondja, hogy hát július 4-én kezdődött a Nándorfehérvári csata. Akkor indultunk el. Na most, vannak olyan lovasutak, meg olyan zarándoklatok egyébként is, amiket ilyen történelmi eseményekre szerveznek. Mi pedig öntudatlanul ezzel az úttal megünnepeltük a Nándorfehérvári csatát és a Nándorfehérvári diadalt, ilyen módon, hogy úgy később jöttünk rá, hogy ez történt. Pedig hát vannak utak, amiket szándékosan szerveznek így. És nagyon érdekes az, hogy ez Nándorfehérvári csatának az 560-dik, tehát egy kerek évfordulója az idei. És valóban egy csodálatos dolog, hogy mi így ezzel az úttal tiszteletünket tehettük a Nándorfehérvári csata emléke előtt is. Menjünk tovább, és aztán erről még szeretnék majd mondani, ez a szlovák falu, szlovákok óriási nagy melegben, 37 fok volt aznap, 65 kilométert lovagoltam itt már egyedül, ők mentettek meg engem a hőgutától, meg a lovakat megitatták, megetettek engem is, megitattak. Menjünk tovább, ezek szerbek, szerb falu, menjünk tovább, hát igen, ez a 40 fok. Hatással menjünk tovább. Ez a bácsi vár a hátam mögött, menjünk tovább. Ez bácson készült. Most menjünk egy kicsit gyorsabban, mert utána jön még néhány kép, amit szeretnék bemutatni. Ők ruszinok, nagyon nagy vendégszeretetben részesültünk itt, és akkor elmondom, hogy 130-140 ember jött össze a bácskeresztúli Szentkúton másnap reggel a minket köszöntő és búcsúztató misére, és 160 ember írta a faluba ezt az aláírás gyűjtő évet. Ruszinokról tudva levő, hogy Rákóczitól gyakran idéznek egy mondást, hogy az ilyen leghűségesebb népem a ruszin. A ruszin ünnepi asztalokon Rákóczinak van egy üres hely, egy szabadon hagyott hely, egy teríték. És minden szabadságharcunkból derekosan kivették a részünket. Tehát a területünkön élő kisebbségek közül talán a leginkább minket szerető és velünk válvetve
harcolóinkról van szó. A szüzenya tisztelet is igen erős. Menjünk tovább. Menjünk tovább. Hát igen, ők megvendégeltek vacsorával, egyebekkel, reggelivel, a város előjár. Itt az aláírás gyűjtés másnap. Menjünk tovább. Ez a Szentkuti kis kápolna. Itt aludtunk, a lovak is itt aludtak. Menjünk tovább. Menjünk tovább. Nem, menjünk vissza. Ez egy szerb falu. Apára neve. De magyar faluk, magyar és német falvak között helyezkedik el. Ez a legősibb szerb kápolna. És 14 lovas jött ki ellénk lóval, és kísért végig a falun. 14 lovas és 3 hintó. És utána kimentünk ehhez a Szentkúthoz, együtt, és akkor ide kijött a szerb tévé is, ugye Pusztai Csaba fordította, és arról beszéltünk a szerb tévének, meg aztán erről beszélgettünk is a szerbekkel, meg magyarokkal is, hogy azért Hunyadi János így bezáróan sok olyan esemény, történelmi esemény volt, ahol együtt védtük a keresztény Európát. És a szerbek, ugye ők ortodox keresztények, azon túl, hogy Krisztus hívők és védték a keresztény Európát, a Szűz Mária tisztelet is nagyon erős. Tehát ezek is olyan kapcsok, amik fölötte állnak minden olyan egyébnek, ami ellenségeskedésre adhatok ott egymással, tehát a jövőnkre nézve ebből építkezhetünk. Menjünk tovább. Ez pedig Doroszló, és a magyar, az itt élő magyar népcsoport fogadott minket népviseletben, néptánccal, népzenével, menjünk tovább. És ez pedig már a kupuszinai búcsú, ott középán szemüvegbe kopaszodó idősebb ember, ő Bocsa atya, ő Natália nővér lelki vezetője is. És elmondott itt egy olyan dolgot is nekünk, hogy ezeknek a látnokoknak az egyikének megjelent Boldog Özséb, akiknek ő a lelki vezetője, tőlük származott, amit felolvastam. Megjelent Boldog Özséb és azt mondta el, hogy ami az ő feladata volt, hogy összegyűjtse a Pilisnek a remetéit, ahhoz hasonló feladata van most Bocsa Józsefnek, ennek a papnak, hogy a magyar engesztelőket, mert ugye az egész Natália nővéri üzenet az engesztelés jegyében zajlik, tehát azokat, akik egyedül harcolnak a világ ellen, egyedül állják a harcokat, azokat gyűjtse ő össze. És hát sokan úgy gondoljuk, hogy valóban egy nagyon hiteles ember a mai egyházban. Menjünk tovább. Menjünk tovább, hát ezek közös képek, és ennek az útnak ez itt a vége. És akkor még mutatok egy-két képet, és ez itt 2002, az Erzsébeti lezárása. Ez annyiból aktuális, hogy Budaházy Jurinak ugye most zajlik a pere. 2006 évfordulójának van a 2006 tizedik évfordulója lesz az idei október 23-a. Na most, hogy ezekről a történelmi dátumokról úgy fölmerült bennem, mint ahogy a május esetője is, és tehát július 4-én volt a pozsonyi csata. Július 4-én volt a Nándorfehérvári csata első napja. És az Erzsébet híd lezárására is ezen a napon került sor, és méghozzá megint csak egészen véletlenül, menjünk tovább közben, ugyanis hát itt már a rendőrök beavatkoznak, de itt azért még nem nyertünk egy-két csatát estig. Tehát egészen máskorra terveztük, de nem tudtunk összegyűlni annyian. És valahogy úgy kellett lennie, hogy erre a napra esett ez a bizonyos Erzsébet híd lezárás.
menjünk tovább. Igen, hát ezek olyan képek, onnan a Erzsébet hídja, ott voltam ugye Gyurival, ketten fogtuk a sógorával, hogy ne tudják elvinni a rendőrök. És aztán ez már, itt már egy kicsit hevesebben zajlott a küzdelem. De ez a 2004. július 4-i hídlezárás valahol az elindítója volt egy olyan ellenállási folyamatnak, ami 2006. október 23-án csúcsosodott ki. 2006-os utcai harcokban, amikor az Öszödi Böszme elmondta a gondolatát, és akkor nagyon érdekes volt, hogy ezt a hídlezárást, ami ugye politikai szinten megjelenő esemény volt, ezt, igen, hogy számolják újra a szavazatokat, ugye ez volt a lényege, ott a csalás nyert az MSZP kormány, és ezt a hídlezárást, akik megterveztük és végrehajtottuk, tehát kiviteleztük úgymond az első lépéseket, aztán jöttek oda sokan, az akkori Pannorádiónak köszönhetően, egytől egyik hagyományőrzők voltunk, akik ezt elindítottuk. Ez egy külön érdekes dolog, úgy gondolom, ebben az egész esemény sorozatban, amiben aztán Budaházi Gyuri egy központi szerepet kapott. Menjünk tovább. Igen, hát itt leült, mindenféle módon próbálta megakadályozni, hogy minket levigyenek a hídról. Menjünk tovább. Aztán persze itt őt elvitték. Menjünk tovább. Igen, megverték és elvitték. Ez már itt délután az Országház előtt, itt már nagyon sokan összejöttünk, hála Istennek. Igen, hát rólam is volt néhány kép, ezeket az internetről töltöttük, mert nem mit csináltuk. És ez pedig már 2006. szeptember a TV Székház ostroma. Menjünk tovább, itt átléphetünk ezeken a képeken. Itt bent a TV épületben, jó barátaim. Ez is bent volt ott. Menjünk tovább. Ezek pedig az őszi, 2006 őszi események, ugye ott, hogy várjunk meg egy picit akkor, tehát hogy az a bizonyos szovjet emlék, ami a mai napig ott van a Szabadság téren, ahol a Trianon emlékmű volt valamikor. Ezt próbáltuk mi a Budaházi Gyurival lehet, ott 56-os látható, egy 56-os jelenet, amikor lefeszítették, és ugyanott ott van még a mai napig a címe. Az az érdekes, hogy ez az obeliszk, az eredeti, egy elég rossz állapotban fabetűkkel volt, és egy barátom valaki a tévészékházban is bent volt, az előző képen szerepelt, régi mélyépes felvonulások alkalmával, amikor a Kossuth tértől a Hősök terére ment el a mélyép felvonulás, ő fölpattant az obeliszkre, és elkezdte lefeszegetni a betűt a kulcsával. Fölugrottam én is, és vittünk haza, és utána minden ilyen menet alkalmával vittünk haza egy-egy betűt. És akkor a Budaházi Gyurival elgondoltuk, hogy hát igen, kellene egy akció. Tehát ez is egy része volt ennek, hogy ezeknek az őszi eseményeknek, meg a Budaházi Gyuri által megkísérelt ilyen megnyilvánulásoknak. Hát nagyon érdekes dolog, hogy ez az szovjet emlékmű, a vörös, nem vörös, de ötágú csilla, ugye Sarló Kalapács, a régi címer, a mai napig ott van a Szabadság téren. Ez egy felfoghatatlan szimbólum valaminek még mindig. És itt azért el lehet gondolkozni, hogy mi is lehet itt a háttérben. Na szóval ez pedig már október 23-a, 2006. október 23-a. 50. évfordulója 1956. október 23-ának. 1956, 500 évre történt a nándorfehérvári diadalra. Diadaltól számítva 500 évre. Tehát ezek a visszaköszönő
történelmi eseménynek. Olyanok, mint egy-egy, mintha egy fölöttünk álló szellemi irányítás állvány mögött. A sorsszerűség, de annál talán, tehát az egy szó, ennél, amit ez a szó mutat, annál egy sokkal szervezettebb. Hát a katolikus egyház a szentek közösségéről beszél. Ők nem olyan értelemben haltak meg, ahogy ez a halál. Hát ők élnek. Sőt, az, amit életnek nevezünk, azt a halhatatlanok képviselik igazán. És ők nem csak egy emlék ilyen értelemben, hanem jelen vannak. És bizonyos eseményekben ilyen módon ők sokkal szervezettebb módon tudhatnak megjelenni, mint azt ez a mai világ látni vagy hallani akarná. Tehát ezt csak úgy sejtheti az ember ma, de bizonyos jelek mégiscsak hagynak egy-egy olyan nyomot, ami elindítja bennünk azt, hogy igenis, feltételezzük, elinduljon bennünk egy feltételezés, egy jó értelemben vett gyanú, hogy mi is állhat ezek mögött. Na most hát itt tartunk, hogy most 56. évfordulója Nándorfehérvár, 560. évfordulója, és és 2006. október 23-ának a 10. évfordulóján. Ezek a betűk, ezek paesként szolgáltak ott, ugye kiraktuk belőle, hogy szabadság, elindult a tank, akkor egy pillanatra olyan érzésünk volt, hogy győzhetünk, mert egyébként azért tudtuk, hogy kevesen vagyunk innen az utcán ahhoz, hogy ez most forradalom legyen, vagy szabadságharc. Egy szörnyen sötét kormány uralkodott, szörnyű, sötét média, és elképesztően szorongatott helyzetben éreztük magunkat. És ez 56-50. Évfordulója volt, és nagyon érdekes dolog, hogy én nem hiszek abba, hogy a sorsszerűséget kizárólag sötét szándékok idéznék elő, mint ahogy feltételezik, hogy 1956. október 23-át maga a párt emberei robbantották ki. Ők tervezték el. De azt nem valószínű, hogy eltervezték, hogy 500. évfordulója van a Nándorfehérvári diadalnak. Mint ahogy a fegyveres erők napja is Attila napra került. Ez sem valószínű, hogy egy emberi megfontolás alapján került oda. Tehát, mikor elmentünk a 2012-es utunkon a Szent Koronához, sokan mondják, hogy mindenkinek van ott valami nagyon érdekes élménye először, amikor először áll a Szent Korona előtt, nekem az volt a egész nap utána egy olyan gondolat volt bennem, hogy a Szent Koronán keresztül a halhatatlan magyar szentek minden egyes magyar, minden egyes lépését vezetik. És előre, tehát ennek van egy előre kiszabott terve, amit mi nem tudunk. De ők ott állnak mögötte, és bizonyos események idejére, bizonyos eseményekre mi mégis ott tudunk lenni, mert van egy ilyen segítségünk. De hát ezt az égi segítséget kellene nekünk jobban kérnünk, hasonlóbban kérnünk, mint ahogy azt tették a régi magyarok. És akkor azt hiszem remélhetünk változást. És akkor befejezem, nagyon szépen köszönöm a figyelmet. Ezek az aláírásgyűjtő ívek, aki gondolja és még nem írta alá, akkor meg tudja itt tenni. Ezek pedig a csodásérmek, ebből egészen nyugodtan vegyenek. Ez ajándék, Butel Ajánlás bácsi ajándéka.
mindegyik meg van szentelve. Ezeket is lehet vinni, ezeket Bocsa atya, akiről meséltem, ezeket a kis fizetecskéket Bocsa atya írta. Ez a kettő arról, hogy mi az engesztelés, és arról, hogy mi a ördög elleni legfontosabb küzdelemnek a bizonyos. A lényeg az, hogy szerintem nagyon jó írások. Ezeket meg 100 forintért meg lehet vásárolni, és köszönöm. Is azt, hogy Farkas előadása is olyan gyönyörű, szép, ékes magyar nyelven történt, hogy én végigfigyeltem, hogy egyetlen egy idegen szót nem használt. Ez csak egy ilyen személyes megjegyzés, és az is biztos, hogy nem véletlenül van itt a körünkben Farkas, és a nagy boldogasszonynapi zarándoklatunkra is nem véletlenül jöttél el, és jöttetek el, hiszen valahol mi is valószínű hasonló üzenetet kaptunk, vagy hasonló célokért próbálunk tenni. És mielőtt kérdések hangzanának el, még annyit hadd mondjak el egy gondolatot. A mai nap kaptuk valószínű, ugye talán olvastátok, ha még nem, akkor most mondom, Póris Józsi barátunktól egy e-mail üzenetet, amiben arról szól, hogy nemrégiben voltak egy találkozón Koszó Józsival, Héregen, ahol az alakor búzáról volt szó, és ez a ősi búza, ami 8000 éves, bizonyítottan létező, azóta létező egy csodanövény, szintén csodával határos módon megmaradt egy vödörnyi Magyarországon, Bözödön, 20 évvel ezelőtt találták meg, és olyan állapotban, hogy csiraképesen és elindulhatott ennek a újbóli termesztése, fölélesztése. Nekem azok a gondolatok jutottak eszembe, hogy Farkasék hasonlóképpen az alakor búzához, ami megmaradt és elindult az útján, ők is ilyen búzaszem módjára segítenek nekünk. Köszönöm, és akkor akinek van kérdése, akkor kérdezzétek. Marika? Tárogató. Ja igen, bocsánat, és majd a legvégén akkor jó, megkérjük Miklóst, hogy fejezze be. Akkor egy 4-5 kérdés, aztán akkor Miklós szeretnénk hallgatni, és utána beszélgetni lehet. Marika mondta először, ő tette fel a kezét, aztán István. Akkor mondom én, köszönöm szépen. A gyűjtés hogyan megy itt? Anyagi gyűjtés van-e? Vagy egy-egy téglát vihetünk-e? Vagy ez... És ez hol lesz? Helyi? Követ is. Annarét. Szent Annarét. Szent Annarét. Ez hol van, merre van? Normafa. Normafa. Normafánál? Igen. Tehát van egy bankszámla szám, van, ahol van. Gyűjtés van? Van. Világkirálynője.hu. Megvan ez a számlaszám. Az is egy érdekes történet egyébként, hogy két kis öreg embernél lakott Natália nővér akkor élete utolsó hónapjaiban, tehát mielőtt meghalt. És Török Bálinton laknak ezek a egy házas pár, kis öreg emberek. És a bácsinak azt mondta Natália nővér, hogy amíg nem ő a kasszás, tehát nem önálló gyűlik a pénz, addig nem épül a kápolna. És erre a korábbi egyesületek nem figyeltek oda. És most aztán ezt mi filmre is vettük, ezt nem még mondta János bácsi, mint a és ez a mai engesztelő egyesület most János bácsit tette meg ennek a felelősségét, tehát most valóban most már, hogy ugye úgy járjunk el, mert ilyen esetekben lehet, hogy fontos betartani ilyen kis apróságokat. Tessék. Jó, köszönjük. Akkor István. Két kérdésem lenne. Említetted, hogy mit tanultál, de amikor nem vagy úton, mivel foglalkozol. A másik ezeknek az utaknak a logisztikai részét hogy sikerül megoldani, milyen szervezést igényel, de nem egyszerű lehet ez a dolog. Igen. Nem egyszerű.
Amikor nem vagyok úton, akkor elsősorban faragok, másodszorban az öcsémnek, meg édesapámnak van kertészeti cége, és ha épp nincs megrendelésem, vagy nem vására készülök, akkor ott dolgozom. Szeretem azt a munkát. Faraghatnék többet is, azt is szeretem. De ezek az utak nagyon sok időt elvisznek. Pénzt is nagyon sokat visznek, de ezt nem pénzért csináljuk, az egyértelmű. A szervezés pedig úgy néz ki, hogy előtte hónapokkal. Általában amekkora az út, annál valamennyivel több a szervezés. Tehát amíg egy hónapos út, egy hónap vagy egy valamennyivel több kell a szervezéshez. És akkor telefonálgatunk. Most már annyi ismerősünk van, hála Istennek, a Kárpát-medencében, hogy az idei útunkon úgy mentünk a Bence Pistivel, hogy aznap elkezdtünk fölhívni valakit, hogy te figyelj már, nem tudsz valakit, egy ottani környékben lakó hagyományőrző barátunkat, vagy lovas barátunkat. És tudtak. Tehát, de így valahogy. Így szervezgetjük. Aztán persze mást is szervezünk. Van még kérdés? Még egyetlen szeretnék kérdezni. Igen, Isten. Nem gondolod, hogy letegezett, hogy hangosabban, hogy itt is nem gondolod, hogy a rózsadombi paktumnak a következménye az, ami itt az országban jelenleg folyik a magyarsággal szemben? Hát lehet igen, hogy egy régebbi paktum az. Hát az nem, az most készült a rózsadombi paktum a rendszerváltás előtt. Amit aláírt, én csak Paktum Jóskának hívom, mondta a Jóskát, Paktum Jóska is aláírt. Igen. Igaz, hogy Horthy is aláírt egy paktumot, de az nem volt ennyire aljas, és ennyire megalázó. Nekem ennek a szövege megvan, a teljes szövege. Mert én is mocskos népes vagyok. Hát, igen. Szóval szerintem ezek mögött, a paktumok mögött, most ebbe kezdtem el gondolkodni, és ebbe szeretek gondolkodni, mert úgy gondolom, hogy minden tettünk mögött valamilyen szellemi hatalom áll. Ami kifejeződik meg... Illuminátusok. Hát, de ő mögöttük is áll egy szellemi hatalom. Hát a pékentő. Hát igen, meg még valami áll. A sátán. Kivel Jézus igen, is és a bukott sátán. Igen. És tehát itt azért zajlik egy másik szintéren is egy óriási. Baráti Bornak a magyarság és története. Jó, majd igen. A beszélgetésbe. Jó, igen. Még János? Én azt szeretném megkérdezni, hogy ott a kazakoknál mondták, hogy kérdezem magyar kérdés, hogy a kazakok valamilyen szinten kifejezésre jutották, hogy milyen jó, hogy itt vannak ez a magyar kérdés. Szegényen élnek meg, és látjuk ezeket az amerikai szintű felhőkarcikát, szóval ez érdekel. Elkülcsi vagy valamilyen szinten? Úgy, ugyanehhez a kérdéshez, ha csatlakozzak akkor én is, hogy a kazakok, én lehet, hogy nem jól tudom, de iszlám osztály. Muszlimok. Igen. Muszlimok, tehát valahogy ez a kettő, amit láttunk az előadásodban, és az, hogy ilyen vallású nép, igen. Erről mit gondoljuk, vagy mit lehet? Igen, hát ez nagyon érdekes, hogy ez egy nagyon érdekes helyzet. Egyébként megbecsülik őket, ez a megbecsülés erkölcsi. Tehát elsősorban erkölcsi és nem gazdasági, de a kazak történelemben betöltött szerepüket igen tiszteletbe tartja az egész kazak nép. Tehát igen, azért az a köztudatban van róluk. De azért a vagyonelosztása, abban nem láttunk bele, hogy az hogy majd megy ott Kazaksztánba. Annyit láttunk, hogy a hagyományőrzésre nagyon sok pénzt költenek. Na most itt a hagyományőrzéssel kapcsolatos az is, hogy az ősi vallásukat egyre inkább előtérbe helyezik, egyre többen foglalkoznak vele. Ez a tengri hit. Ugye a tengri, a magyar szó hasonlít erre a tenger, ami végtelent jelent.
ott jelenti a napot is. Nagyon sok mindent, ők arról is beszélnek nekünk, hogy rengeteg kereszti elképük volt a régi vallásukban. És akkor az is egy nagyon érdekes dolog, hogy a világ megváltójának a születéséről Márián kívül és aztán Józsefen kívül csak a napkeleti bölcsek tudtak. Napkeleti bölcsek. És valószínű, hogy nem hárman voltak a újabb kutatások szerint, hanem jóval többen. A napkeleten élhetett egy tudás, amiben Jézus megjelenése szervesen beleilleszkedett. És aztán az új kereszténység is, és Ázsiában is ismert volt a kereszténység. Tehát, hogy a mai napig az a kazakok erről nekünk beszéltek elég sokat. És aztán ez a fajta iszlám, amit ők fölvettek, ez egy megreformált. Egy Ahmedi Yasavi Hodzsa nevű vallásreformátor átalakította, mert a kazakok másképp nem voltak hajlandók fölvenni. És a régi tengrinek, meg a régi zoroaszternek, ami sokak szerint a tengrivel kapcsolatos és sok kapcsolata volt, abból saját ősi szertartásaikat és szokásaikat beemelték. Mint ahogy nálunk is egyébként ezt észre kell venni. A Pabba Mária, Babba, Boldogasszony, akkor a székely templomokon az a rengeteg ősi jelkép felfestve, meg a reformátusoknál is a mennyezet kazetták. Tehát ők valahogy hasonló cipőben járnak, mint mi. Az egy másik kérdés, hogy az iszlám sokkal veszik. Tehát az egy veszélyes vallás, míg a kereszténység egész más, bárha valaki valóban keresztényként él. Akkor igen. Akkor ez megint a médiának lehet esetleg az eredménye, hogy ez nem ugyanaz az iszlám, amit mi gondolunk. Nem. Más. Jó. Akkor én köszönettel azt hiszem, hogy most Miklósnak, hogy méltó módon tudjuk befejezni jó hangulatban, mint ami most van. Megkérem, hogy Miklós egy szép zenét dolgozzál. Hát egy jó kívánságot szeretnék eljátszani Forkasnak. Gyerekkoromban volt egy tévésorozat, ahol körbejárták Magyarországot. Előbb gyalog, aztán kerékpáron. Ennek a sorozatnak volt egy nagyon ismert film zenéje, ami abban kezdődik, hogy indulj el egy úton. És érkezz is meg mindig, ahova szeretnél. Valami hangot, valami képet, napfénye csettje, napsugár húrja, valami újat, valamit újra, valami ősit, valami égit, valami hősit, valami